Ez még hát XD. Nem klippelnek. Klippelni kéne, mert hogyha klippeltek minden vicces dolgot, vagy olyan dolgot, ami nem feltétlen vicces, csak jó lenne visszalátni egy heti XD-ben, akkor megcsinálom. Vagy megcsináljuk. De nem klippelnek, srácok, klippeljetek mindent! Kaptam egy levelet egy sráctól. Mentionelt engem egy sztoriba, a srác, amit ki is tettem. Tehát elhívott Herbit podcastelni, átbeszélni, hogy jogosan b***tják-e. Erre rögtön támadásba áll egy 30 perces videóban, ami arról szól, hogy kisgyerek vagyok, és hogy 500 000 forintért sem jönne el. Ami azért vicces, mert tudjuk, a Palinak mennyi pénze van. Kisgyerekkorom óta követem a csávót, ami nálam 6-7-8 év, és az a baj, hogy csak lejjebb süllyedt a Pali. Sírok pár órát, aztán remélem a könyv nagyot megy. És megnézzük ezt a 30 perces videót, amit Furby csinált ennek a srácnak. Itt még ugye, illetve írt nekem a srác, kezdjük a történetet itt. Ez Herbinek írta. Tóth Patrik vagyok, és szeretnék indítani egy új sorozatot a csatornámon. Ennek az a lényege, hogy videósokat, influencereket hívok el, akiket régóta követek. Nem tudom, mennyire emlékszel rám, küldtem posta cuccot régen, még linket is rakott. Podcastben szó lenne mindenről, ami eddig történt veled a videós karrieredben, a könyvtől a renterekig. Persze, ha azt mondod, van olyan dolog, amiről nem akarsz beszélni, ki lehet hagyni. Ez az interjú abban lenne más a többitől, hogy egy néződdel beszélgetnél, és ezt rögzítjük is. A felvétel Debrecenben készülne, a Telekom Craftban, nem tudom, hogy a Debrecen hogy lehet kisdével leírni, tehát ez már olyan szinten komolytalan, hogy én is off voltam van az egészet, de mindegy. Amennyiben elfogadod a meghívásom, a scriptet átküldöm, hogy azért tud, miről lesz szó, válaszod előre is köszönöm. Herbi erre így válaszolt. A videóban Geszti Péterhez hasonlítja saját magát, hivatkozik arra, hogy hozzám azért nem jön, mert a tesójához sem, aki szintén debreceni. Illetve, hogy gyerek vagyok. Az is elhangzott, hogy a csatornámat sem linkeltem, hogy én mit képzelek így névtelenül meg ilyenek. Ezt követően indított egy streamet, amiben én is bent voltam meg egy haverom, Herbi moderátor csapata konkrétan lebuzizott, Nokedlinek hívott és elhordott mindennek. Hogy utazzak el a világ végére, csak hogy valaki találkozzon velem, vagy közös videó, csak úgy, saját költségre, és ez mindenkinek jó, csak nekem nem. Ez a meghívás, Patrik vagyok, XY Patrik, és szeretnék indítani egy új sorozatot a csatornámon. Világ vége, érted? Debrecen. Mondom, akkor lehet nagyon fiatal, mert akkor ugye soknak számít 4 év. Debrecenbe kap mondjuk egy hétre szállást, hogy tudjon ott is lenni a hoppal, és mondjuk ingyen piát, hát ha már akkor már indult volna, akkor már jönne az izé, megint vonaton a dolog. Ma élők csinálják azt a YouTube-os közvetítést? Nem maga csinálja ezt a YouTube-os közvetítést? Én nem csinál senki se semmit. Sem is dohányoznak. Herbi, ez úgy van velem, hogy ha egy 14 éves lány jól néz ki, akkor az már felnőtt. De hogyha egy 25 éves srác mondjuk ír neki egy e-mailt, hogy szeretne vele egy podcastet felvenni, az gyerek. Utazzak el a világ végére, ráadásul abban a városban, ahol már rég készülnék, meg ott tesómat nem tudom meglátogatni már most 10 éve. Hát akkor menj el! Hasznos, te kellemessel, nem? 16 éves srác elhív podcastelni? Nem tudom. Valószínűleg én is elutasítanám, de lehet, hogy nem csinálnék egy 30 perces videót róla, hogy a k***ját, mert mivel most mondtad az előbb, hogy 16, 10 év alatt nem tudott eljutni Debrecenbe, hát igen, mi tartja vissza? Távolság miatt, meg az uti költség, meg a kutyával mi van, meg stb. Meg hol alszik. Uti költség, meg a kutyával mi van, meg hol alszik, ember? 100 000 forintos kormányt vett magának, hogy Eurotruck szimulátorozzon. De az utazás drága, hogy elmenjen a saját családjához. De a kormány az befektetés, bocsánat, azt mondta, hogy a kormány az befektetés, azt nem neki, azt nem magának vette, azt a nézőknek vette, hogy tudjon live-olni.
Euro Truck Simulatorban elmegy a családjához. Megy Debrecenbe. Mikor én 16 voltam, azt szerettem a rap ülők zenekart, és akkor itt a valami levelet. Rap ülők. A Geszti Péternek, hogy gyere már le. Írt egy levelet a Geszti Péternek. Debrecenbe szoktalak hallgatni, és felvennénk kazettára, mert van mikrofon a Walkman-ben, hogy tőled kérdezgetek, mert hogy azután ez nekem meg lesz. Hát azért szerintem nem. Nem ugyanaz a két dolog. A Herbie mindig azt értem, hogy mindig azokkal akar kibaszni, akik nem azt, hogy nem szolgálnak rá, hanem hogy így nem tudnak semmit tenni az ellen, hogy ő kibaszik velük. De amint egy olyan ember van a Herbie-vel szembe, aki esetleg nem gyerek, akkor nem. Tehát akkor nincsenek érvek, nincsenek félórás videók. Ő tényleg azt hiszi, hogy azért, mert valaki mondjuk fiatalabb nála, azért az már úgy nem valid. Semmi. Semmilyen utomódon nem valid. Tehát ha valaki fiatalabb nála, az gyerek. Kivéve, hogy a csaj és jól néz ki, mert akkor felnőtt. Kortól függetlenül. Minek b***kat egy alapból jó indulatú srácot a korával. Tehát nem... Ja. Nem logikus. Tehát tudni kell elutasítani egy ilyen meghívást, nem? Tök normálisan. Szerintem. Mondjuk ki őszintén egy csatorna, akit senki se követ, csak a barátaid. Az kb. Annyival ér fel, mint annó egy ilyen, hogy kazettára tesómmal interjú paródiákat csinál. És most megkérdezem azt, hogy egy olyan csatorna, 200 ezeren követnek, és csak 3000 ember nézi, az mivel ér fel? Az, hogy a feliratkozóidnak az 1%-a megnézi a videót, az szerintem rosszabb, mint hogy csak a barátaid vannak feliratkozva. Így kell lennem, mert akkor nem tudja... Na, hogy mondjam, hogyha videóba csinálnak valamit, vagy videót akarok csinálni streamből, mindig így kell lennie. Mert a videó nincs olyan nagyba, és nem érzékel a YouTube-nak a copyright-t, mert a tesók le akarta töröltetni már egyik videómat. Pont úgy, hogy az nagy képernyőben volt, szóval nagy képernyőben nem szabad videókat néznünk. Mi ez a sok BTK itt az a leírásban? A videó leírásába beleírod a törvénykönyvet, attól még ugyanúgy retardált maradsz. A mai világban személyesen össze kell ülni egy interjúhoz. De hogy kell? Személyesen? Hát amúgy minek? Akkor igen. Akkor miért nem azt írtad vissza neki, hogy akkor csináljuk Skype-on? Hoppá. De ez már igen, ez már tényleg csak ilyen szőrszál hasogatás. Bestiek megoldják egymás közt, azt aláírom, de... Nem hiszem, hogy ennyit utaznak rának, főleg úgy, hogy azt se tudod, ilyen no-name. Mert most ha az... Na. Ezért írja. Mit tudom? Hajdú Péter! Meghívja a Herbie-t a frisbee-be. Magyarósi Csaba. Emberünk kapott egy e-mailt, és fél órán keresztül rendel róla. Ez a legérdekesebb dolog, ami történik a szoros életében, hogy kap egy e-mailt egy 16 éves gyerektől. Ez a szánalomnak a legalja. Egy fullos csaj írja, hogy háromnapos túrát akar rendezni. Akkor elmész, mert szűz vagy. Veszprémbe. Azt is átgondolja az ember, pedig Veszprém egy órára van. És hogyha mondjuk 15 éves lenne, akkor mit mondaná rá a Herbie? 16 évesen még nagyon gyerek az ember, aztán 20-20 évesen még tini, akkor is még a csajok. 25 évesen még tini. Ezt jegyezzétek amúgy. Világtapasztalás. 20-25 évig csajok, meg világtapasztalás. Tín amúgy 25 szerintem is. Szerintem már csak kapuzárási pánikba vagy, mert már mindjárt te is boomer leszel, és azt akarod hinni, hogy 15 éves vagy 25 évesen. 25 éves kapuzárási pánikos emberek bilek, iszák a puncsos monstert, és szívják a marbolótácsot. És izé, 9-es kislányokra hajtanak rá, mert nekik van autójuk, az osztálytársaiknak meg úgy sincs. Szóval nyilván őt fogják választani. Azt mondja, nagyon sok én ember van, az összeset beledobnám egy vulkánba. Hogyha valaki magára ismert most, akkor annak üzenem, hogy meg. De tényleg. Látod, vannak ennek szintjei azért. Eljött a Balázs, és akkor nehogy az legyen, hogy na, ritkán le tud jönni, hogy végre nem melózni, nem vezet, szóval ihat. Nem hiszem, hogy otthon, hogyha van így két napja, akkor fogjuk azt egyedül leül a PlayStation elé, az bont egy üveg vodkát. Hát, pedig ismerek egy pár olyan embert amúgy. Ismerek ilyet, és nem a jobb felső sorokban van. Amúgy igen, az meg a másik, hogy a Postás utcas videóban volt a srác, nem tudom, még fiatalabb.
És akkor a postacuccos videókban érdekes mondani a fiataloktól is elfogadta. Tehát az, hogy valaki beleírta, hogy szia Herbi, 12 éves vagyok, izé, itt te vagy a kedvenc videósom, akkor nem volt egy kicsit szürreális? Akkor miért nem azt mondta, hogy azok a 12 éves, nekik az óvodába kéne lenniük, nem a YouTube-on, hát ez a platformra nem is lehetne regisztrálni maximum szülői engedéllyel, meg mit küld csomagot, meg ilyenek, akkor miért nem ezt mondta? Tehát akkor, amikor ingyen kapsz valamit és hasznod van belőle, akkor el lehet játszani azt amúgy. Aj, de jó, hogy ilyen kis nézőim vannak, meg minden. Jaj, de jó. De most? Most meg nem. Mindig úgy játsza a kártyáit a Herbi, hogy neki jó legyen. Ha fiatal vagy, az lesz a baja veled. Ha meleg vagy, az lesz a baja veled. Ha nem vagy meleg, de mondjuk szerinte az vagy, akkor is az lesz a baja veled. Ha egy olyan dolog van, amiben kicsit kontroverzális vagy, fix az info, hogy abba bele fog kötni. És innentől kezdve, hogy egy dolgot talál, ami az ő fejében rólad rossz, akkor te rossz vagy. És rossz is maradsz. Ez ilyen agresszív kisgyerekek csinálnak ilyet, hogy valaki nem tetszik, és akkor megverik. Csak Herbie nem gyerek. Meg az, hogy nem tud verekedni. De igazából ennyi a különbség. Ez már egy visszajövő séma a Herbie-nél. Mikor a Máj Viktort b***gatta, akkor ott ugye cigányozás volt. Mikor engem b***gatott, engem azért b***gatott, mert fekete volt a körmöm, amikor bementem a Hír TV-be, és innentől kezdve én b***i vagyok, szóval engem ezzel. Most ezt a srácot azzal b***gatta, hogy fiatal. Tehát mindenkivel lehet találni valami olyan dolgot, ami miatt konkrétan Herbie szemében nem fog létezni az az ember. És ez nagyon nagy probléma szerintem amúgy, mert egy idő után annyit fog inni, hogy csak azt fogja hinni, hogy csak ő létezik. Meg azok az emberek, akik őt támogatják. Ja, de várjál már! Már ez van, meg. Összeállt a fejemben a Herbie univerzum. Van Herbie, vannak a felszopói, és vannak a trollok. Ez a három embertípus van, és ebben ugye az egyik csoport az kimerül egy emberben, mert az Herbie. Szóval vannak azok, akik felszopnak, és vannak a trollok. Meg Hope, igen, a szeretője. Meg a seggek tulajdonosai, akiket videóz, igen. Jegyeket, bérleteket, valamit, vagy BKV, vagy bármilyen. Jegyeket, bérleteket. Felveszi videóra vágat, hogy te büdös trollt akar, hogy jöjjön innen. Szia, Colos! Nem tudom, ki a rosszabb már. Markó Gergely, Herbie vagy Sodi? Igazából az összes nagyon rossz. Nagyon rossz az összes. Ennél Markó Gergelynél amúgy az a probléma, nem az, hogy beteg, hanem hogy a videókon látszik, hogy ő direkt csinálja ezt, és élvezi azt, hogy idegesítheti a szüleit. És ez a baj az egésszel. Veszélyes terep amúgy erről videót csinálni, mert egy beteg emberről van szó. Az professzionálisabb videós, ott az intro, az hosszabb, a izélé meg rövid, van zene bevágva. Mi a f***ról van szó, gici? Próbálom értelmezni, de olyan, mintha szavak lennének egymás után. Csak úgy random. Mi ennyire offon vagyok, vagy most sztrókom van, gici? Mi a f***? Bevágás. Hát és azt tudtátok, és amikor itt elforgatom a YouTube-on ezt az ikont, akkor van egy új lehetőség. Bővő közben szól a diszkózene. Csög. Ennek az embernek az agyában én nem tudom, hogy mi történik, de nem szeretnék ott lenni. Ilyen videót láttunk már 8 évestől is, ugye? Ezt már mindenki meg tudja csinálni, ugye vannak hozzá ingyenes programok. Az alkoholról leszokásra is vannak amúgy. Most azokat a videósokat rendeli, akik megvágják a videóikat. Ezt mindenki meg tudja csinálni, szóval ő inkább nem csinálja meg, és akkor így már nem tömeg. Szóval ebben a művilágban az a professzionális, ha minél nagyobb mű vagy. Ja, igen. Szóval, ha valami meg van vágva és igényes, és lényegre törő, esetleg edukatív, ne adj Isten, az rossz. Nem kell megvágni a videót, lerakod a kamerát, és felveszed azt, hogy beszélsz egy 16 éves gyerekről, hogy a k***a anyját, mert írt neked egy levelet, és kezdve pakolsz. Ez real. Azt, hogy valaki megvágja a videót, az nem. Ugye ez a reklámszagú, minél hamarabb linkekkel teli horrendelt, meg amit tudom én, mit, amit még azt se ismer, aki mondja. Mi van? Most arról beszél, hogy embereknek egyből ott van a videójuk elején, hogy vegyenek mondjuk termékeket a nézőik. Úgy néz ki az ember, mint a Men in Black-ben azok a undorító, giliszta tagok. Ez fontos tartalom. Ez a láthatatlanba meghívás.
Hogy néz ki? Ki kell deríteni hány éves? Ki kell deríteni hány éves, mintha ez egy olyan számottevő dolog lenne egy ilyen meghívásban, nem? Mindent elmondtál már, össze van foglalva. A könyv itt, a háttérben meghúzódó onikószál. Megtaláltuk, itt van, a mi kis gyurcsányunk. Engem az érdekelne, hogy 3000 ember kajakra végignézte ezt? Nehéz lenne összeszedni szerintem 3000 olyan embert, aki ezt nem kapcsolná ki a felénél. Mert kurva unalmas, hogy kikapcsoltam volna, ha nem streamelnék. Feltöltöm magamhoz is. De te linkedet nem szeretném így ingyen kirakni a mai világba, ugye, hát mindenki bizniszel a YouTube-on, szóval ingyen nem tenném ki a linkedet, szóval úgyis nálam néznék, hogy már érted, hogy... Mi van? Mi? Nekem mi a jó érdek? Semmi. Sőt. Ilyen szörnyű rémálom ne legyen soha. Rémálom neki. Az. Hogy egy 16 éves gyerek írt neki egy e-mailt. Végre lejutnék azért, hogy egy kisfiúval beszélgessek a YouTube-on. Hát figyelj, kislányom már beszélgettél a YouTube-on elég sokszor. Együtt mentetek lovagolni Rozinával. Ő 13 éves, azt hiszem, vagy 14 talán. Szóval még fiatalabb, mint ez a srác. Nem tudom. Én adnék neki egy esélyt amúgy, ha már itt tartunk. Érdekes módon, hogyha egy 16 éves kisfiú hívja videózni a Herbit, akkor nem ezt mond, mert kisfiú. De Rozinával amúgy simán elment a Herbi mindenhova. Ezt most meg fogom mutatni ismét. Roszkóval korcsolyáztunk, nézd meg. Ilyen is van, itt van, nézzétek meg. Az mehet, tesó. Kislányal egy fél órás lovagolós videó, az tök oké. Ez egy hány éves kislány. És az ember amúgy nem a kislánynak a szülei nincsenek ott amúgy. Ez mehet. De itt, hogyha valaki 16 éves, az gáz. Tehát akkor nem tudom, hogy hogy épül ez föl. Tehát 14 éves valaki, akkor az nem gyerek. A 16 az gyerek, akkor én 22 vagyok. Gyerek vagyok? Mert nekem is azt mondta, ugye, hogy vagyok meg gyerek. Nincs logika. A 15 az még belefér a seggfotózásba, és hogyha lovagolni mentek. A szülők tudják elméletileg, hogy a Rozi összejár a Herbivel videózgatni. Próbáld meg, Bannin, hogy beírod, hogy Herbi, és egy full random szót. Amúgy true, Herbi már mindenről csinált videót, tehát elméletileg bármilyen szót írok be a Herbi után, arról a Herbinek már van videója. Ugye most nézd meg azt, hogy olyan kisgyerekek, akik még meg se születtek, amikor én már YouTube-on videóztam, azok így utólag idejönnek és full tiszteletlenek, hülyeségeket találnak ki rólam. Kitalálnak hülyeségeket? Hazugságukat. Ez most, itt most rólam van szó? Nagyon be van szó szerintem. Én mindig kapom a felnőtt nézőimtől a linkeket, hogy Peti ez meg ez már megint rólam beszél. Olyan orbitális hazugságokat, hogy még én is fogtam a fejem, mert azért már egy ideje követlek meg mindenkit, akit említesz, szóval... Ezek megtörténnek. Ez csak a fejébe történik meg, ugye? Hihetetlen, hogy milyen durván, kegyetlenül hazug kutyák érkeznek. És ugye innen tudok mindig a dolgokról, hogy egy ennyi e-mail, de sose kattintok a linkre. Életemben soha egyiket nem láttam. Egyiket sem nézett meg. Nem nézi meg a videókat, amik róla készülnek. Igen, ez VR Pistinél is így van. Az hazugság, hogy megnézem, amit ő mondott, és reagálok rá. Ebben nem lehet rágalom. Általában vissza is szoktam írni az ilyen e-maileseknek, hogy egy, miért küldöd el, ha te már nem eleve nézel ilyen hülyeséget. Kettőnél van, tudod, hogy a bűnözőket adjuk. Coca-Cola van a kádnál. Miért? Mit csinál azzal? Hajat mos vele, vagy? Hogy rákattintok, az van egy megtekintés. Akkor lesz pénze újat csinálni, új bűncselekményt, ugye betőkézi a dolgot. Ez bűncselekmény, halljátok? Ezek a videók, ezek bűncselekmények. De amúgy most vágod, hogy jönni fog a következő videó, mert ezt elküldik neki, amit én most reagálok itt. Mivel ott volt az, amit te küldtél nekem, Patrik, ezért most meg lesz az is, hogy te spicli vagy. Mert nekem írtál. Szóval te is buzi vagy, mert nézel engem. Itt amúgy mindenki buzi vagy nokedli, vagy mindkettő. Fordul meg a fejébe, hogy erre majd nemet mond. Miért mondaná? Nem tudja elképzelni. Miért most leutazik pillanatban? Miért ne tudná elképzelni, nemet mond valaki? Tehát az, hogy küldett egy e-mailt, az nem feltétlen azt jelenti, hogy nem tudja elképzelni, nemleges választ kap. Nekünk már nem ingyen veszik a bérletet a szüleink, meg
kinyitom a hűtőt, kenek az útra egy szendvicset, akkor nekem 0 forintomba került az a szendvics. Bruh, mikről beszél? Tényleg? Tényleg arról beszél, hogy valaki még jár iskolába, meg vannak szülei, és hogy az milyen gáz, hogy kapja az ételt a gyerek, és most ő attól bölcsebb, hogy én magának kikeni meg a szendvicset. Herbinek nem a szülei adnak pénzt, hanem összekoldulja az interneten, hogy ne kelljen dolgoznia. És személyi kultuszt élvez, mert van egy pár idióta, aki nézi őt. Ennél többet ő sem ért el. És ezt nem nehéz megvalósítani. Szerény kis hazánkban. 40 évesen felhozod érvnek azt, hogy neked nem az anyukád veszi a ruháidat, mondjuk. Tehát így, ez az elvárt a te korodban. Ez elvárt. És akkor még ott a szállás, hogy az ember nem alszik idegeneknél, de hát még tesó még másra aludnék, miért aludnék ott? Nem alszik idegeneknél, meg a tesójánál se. No way, bro, akkor hol a f***omba fogsz aludni? Utcán, hát előbb-utóbb biztos vagyok benne, hogy oda fog kerülni. Elméletileg amúgy az Anikó 2,5 millió forint hitelt vett fel, hogy csináljon 2000 példányt a Herbie könyvből. Az azt jelenti, hogy konkrétan éhen fognak dögleni. Túlzások nélkül mondom. Ez konkrétan azt jelenti, hogy meg fognak halni. Itt hallottátok először. Készüljetek a temetésre. 1000 példányban készült el, sorry. 1000 példány. Itt van egy olyan részlet a könyvben, hogy trollok. Internet nélkül ma már szinte elképzelhetetlen lenne az életünk. Az online világ azonban nem csak számtalan előnyt és nélkülözhetetlen megoldásokat nyújt számunkra, hanem negatív jelenségekkel is együtt jár, mint amilyen személyiségi jogokat sértő rosszindulatú névtelen kommentelőktől kezdve, más néven a trollkodás. Peti trolljai megállás nélkül vele foglalkoznak, és csak az alkalmat lesik, hogy mikor alkothatnak róla véleményt. Tehát a troll az véleményt alkot. A troll az attól troll, hogy véleményt alkot. Ez benne van, ez benne van a könyvbe. Ezt nem viccelek, ez így, ahogy mondtam, benne van a könyvbe. Ezt a könyvből fotózták ki. Lehet véleményed, de csak pozitív. Ja, igen, az true. Na jó, én ezt nem bírom tovább nézni, sorry. Ki van rakva a falra a könyv, igen. Szia Peti, nos sok dologból is sántít a videód. Elsősorban, ha nem linkelem a csatornámat, de bemutatkozok, nem egyértelmű, hogy azon a néven vagyok elérhető. Másodszorban, említettél egy jelképes összeget, 500 ezer forintot. Természetesen nem vártam el, hogy ingyen gyere, de szerintem a felnőtt, intelligenciával rendelkező emberek nem a semmit mondó számokkal kezdenek rögtön. Sajnálom, hogy neked ez a legfontosabb. De a lényeg, én felajánlom neked ennek az 500 ezer forintnak a 150%-át, 750 ezer forintot, amennyiben elfogadod a meghívásom, és a kutyádat el tudod szállásolni. Említetted, hogy 16 éves vagyok, és gyerek. 17 éves vagyok. És a fejem merem rátenni, hogy érettebb és intelligensebb vagyok, mint te. Talán még tanulhatnál is valamit, a podcast alatt a kölcsönös tiszteletről és illemről. Azon különösképpen kacagtam, hogy magad egy Geszti Péterhez hasonlítottad. Amennyiben nem fogadod el a meghívásom, megvásárolom a könyved, és videósorozatban fogom felolvasni. A lényege ugyanaz, elemezni tudunk téged. Nagyon büszke vagy arra a könyvre, de nem tudom az értékeléseket olvastad-e alatta. Mutatok párat. És lerakta az értékeléseket. Hát igen. Jajksz. Hoppá, kifizette a 200 ezeret a NAV-nak a Örbi. Látják azt a jó pontot, amikor 2015-ben. Hogy 2012 óta pénzt keres a YouTube-ban, azóta lehet. 3 éve. Az csak a tévét fizeti, ezt a 3300 forintot, meg mennyi van. Mondom, aha. Hát, muszáj, nem? Én nem adózott egyáltalán, nem is jutott eszébe adózni. És mivel előtte 3 évig is kellett volna vállalkozónak venni minimum, így kaptam egy 100 000 forintot büntetést. Navos levél, kézzel fogható, nem ügyfél kapu. De úgy, az majd jó pont lesz a NAV-nál. Jó pont lesz a NAV-nál. Számoltuk, hogy az a 3 év alatt mennyit kellett volna befizetni nekik. Ez valami 1,6 millió jött ki, azt majd elutaltuk neki. Nyilván. Bocsánat. Az biztos, hogy látják a gép. Biztos, hogy így történt. Laci tudta, hogy a büntetés után jön a hátralék megállapítása, ami az összeg 100%-ig szankcionálható, és nem akart annyit kifizetni. Adózzon, aki dolgozik? Hát igen. Hogy milyen Vézna vagyok.
Szerintem te meg kövér vagy akkor, és irigykedsz. Ezt jól megkapta. Most minden lány nézőmtől kérnék egy szívet, akinek így is tetszek. Srácok, jöhetnek a szívek. Megmutatom az eredeti benne vagyok ott. Figyelj, hogy honnan loptam az egészet? Ott van. Lássuk a lányt. Így néz ki a lány, aki írta, hogy tetszik neki. Érdekes dolgok. Na figyelj, hallgass. Nem tudom, hogy ezt hova fog kikerni. Itt Azariával beszélgetett a Hörbi. Ezt néztem élőbe. Ebben illet, hogy benne is vagyok. Örülni, meg kikhez fog eljutni. Mert gondolom felvették. Engem nem zavar, én felvállalok, úgyhogy. Nem lehet, figyelj ide, birtokvédelmem van ellenetek, Peti, érzed már? Mi az a birtokvédelem? Látod, erről beszélünk. Tudom, hogy tanultam jogot 3 évig. És akkor miért nem érted, amit mondok neked? Ahhoz nem vártott volna egy érettségi. Kár, hogy a szakmunkásra sikerült megugrani, pedig hasznos lenne. Hörbi ilyet mondott, hogy ő volt egyetemen. Hol? Hol? Hát akkor egy tablóképet rég láttunk volna róla. Minden híres emberről láttam már a tablóképet, már nekem is küldték vissza a sajátomat, pedig nekem egy kicsit kevesebb követőm van. Biztos vagyok benne, hogy láttuk volna akkor a képét valahol, nem? Ha valaki kivág 1 másodpercet a videómból, és ő feltölti úgy, hogy azzal pénzt keres, azzal bűncselekményt követel, mert te vagy a jogi szerzője. Ha ezt híradásra, paródiára vagy kritikára használják, hogy rögösen megteheti, így van. Konyha videó, köcsögudlány! És neked nincs hibád, hát eleve meg olyan tokádban, hogy a szalonna jut eszembe és megkívánom a kolozsvári. Pedig emberek vagyunk és nem szabad egymásról rosszat mondani, én úgy hallottam. De hát itt a miniszter pirosra rosszat mondott. Van kocsia, de hogy is van kocsia, nincs kocsia, sose volt neki, jogosítványa sincsen. Szóval ez egy rossz dolog nem eleve, kell. Hogy másról véleményt mondjunk. A kritika az egy negatív dolog. Nem. A kritika egy negatív dolog, igen, de az építő kritika az szerintem nem. Hát ott olyan melleket látnék, hogy jobban ráizgulnék, mint a ádra. Az anyázás is amúgy eléggé felnőttes. Szerintem anyádat jobban megnám, mint te. Pedig elég nagy k***t, hogyha ilyenné neve. Úristen. De a rólam híreszteli, hogy fél vagyok, meg buzi, meg ilyenek, az igen. Miközben nem igaz. Hát az nem paródia, hogyha azt mondom rád, hogy te buzi. Lehet érdemes lenne megnézni a videóit, mielőtt bűnözőnek nevezel valakit, olyan dolgok miatt, amik nem történtek meg. Ja, nem mondtam ilyet, egyáltalán. De hozzám meg úgy, hogy te vagy az, aki buzta anya ott széveseket? Honnan veszed ezt? Hamar én mondta! Nem mondtam ilyet! Miért? Mindenki magából indul ki, hát nyilvánosan ennyien bevallják. Ott gyülekeznek ennél a M-betűs videósnál a pedofilok. Ott röhögcsélnek, hogy találjuk ki másokra, vagy mi ez az egész? Na mindenki látjátok? Minden mani néző Hörbi szerint. Az M-betűs szó. Az én vagy, az én vagyok. Csicskagyász. Csicskagyász. Széles videósban meg őtön, de fotózkodik a cikkekbe, azt otthon meg vakarja, töki te is ugyanúgy. Hagyjuk már meg. Látszat világos. Látszat világ az, hogy kiöltözöl valahol. Nem haver, ez csak az, hogy adsz magadra. Ez nem látszat világ. Ez itt a probléma, hogy Hörbi azt érzi valódinak, tehát Hörbi szerint az a jó, hogyha mindenhol olyan vagy, mint otthon. Tehát az hogyha mondjuk megfürdesz, rendbe rakod magad, befújod magad esetleg, vagy mondjuk felveszel, nagy Isten, egy normális órát, meg mondjuk egy öltönyt, egy olyan eseményre, ami mondjuk számodra fontos, az önérzeteden, a közérzeteden, bocsánat, dobhat elég sokat, meg az önbizalmadon is sokat dobhat. Ja, és jobban fogod érezni magad óvára. Lehet, hogy ezért érzed magad ennyire rosszul, nem Hörbi? Lehet, hogy ezért kell alkoholhoz nyúlni. Mi lenne, hogyha inkább mondjuk kiöltöznél, és nem innál egy hétig? De mondjuk akkor hópot el kéne venni, nehogy agresszív legyen, mert megvonjuk a piát tőle. Max, kifestem a körmöm. Kifesti a körmét, hoppá. M-A-M-M-I-M-M-F-U-C-K. Monin fuck! Mondott ilyet, geci? Úristen, ez nagyon gáz! Miért? Ez annyira hülye. Ez dedó.
többször idősebb nálam az ember. Kétszer annyi idős, mint én. Akkor játszunk együtt, ne legyél már én. Ne legyél fókuszcsoport, Móni. Ne legyél fókuszcsoport. Én elképzelem, hogy egy ember megélhetését tönkretettem élete végéig, 20 évesen, aztán egyszer csak 40 leszek, és így erre gondolok, és így... Szóval szerintem mi tönkretesszük a megélhetését azzal, hogy beszélünk róla, meg megnézzük a videókat, meg hát szembeállítjuk azzal, hogy mekkora egy idióta. Itt lúpol. Én csak arra emlékeztem, hogy a Szegába kicserégettük a chipet mindig, és akkor ez a Sonic-ként visszavittük a izében van, nincs bent, rossz. Tudsz aludni, Péter, hogy folyamatosan megkárosítottad a kölcsönzőst? Ő tud aludni úgyis. Károsította a játék kölcsönzőt. Az alkohol durván hízlan, de most Herbie, hogy nem 100 kilós? Úgyhogy nem eszik, valószínűleg. Herbie nyáron feltett egy gitáros videót, abban 11-17 után Monirval énekelgetett. Úgy látszik, elfelejtette, mert már régen volt. Tegnap kijelentette, hogy valakiről vagy jót, vagy semmit. A következőt mondta gitározás közben. Én az anyját stb. Igen, ez is így van. Ami nincs fenn a csatornáján, ez nem történt meg, ez manipuláció. Az ember, aki nem tudja, ki Manin. Nem láttál tőle egy videót, amiben rólad beszélt, vagy ilyesmi? Egyet sem. Itt dögöljek meg, anyám, hó. És itt most meg is döglene amúgy, hogy ez... Hóp életére esküszik. Tehát úgy hazudazik konkrétan, hogy életekre esküdözik. Annyira szánalmas, de tényleg. Rólad beszélt, vagy ilyesmi? Egyet sem. Itt dögöljek meg, anyám, hóp életére. Én nem szoktam nézni semmit, amit rólam kitalálnak. Hú, ez a Manin gyerek, látom rád is rászállt engem, és mindig bánt. Bár nem ártana bizonyítani, de még rólad írt könyvben is megjelent, amiért Anikó felelős. Micsoda? Volt ilyen? Megjelent a könyvben? Ez a történet? Meghatodott, amikor egy nap összefutott Simegen a A Süsü közben egy fiúval. Ő még gyerek és szomorú hangon beszélt arról, hogy Petit is pellengérre állító YouTube videós M, őt is bántja a videóiban. Kipécézte valami miatt, és a lelkébe gázolva próbál érdekesnek látszani a csatornáján. De ez a srác miért nézi Monin videóit? Gyerekeknek nem is szabadna fent lenni a neten. Peti már felnőtt, őt is bosszantja, ha bántják, de igyekszik úgy felfogni a dolgot, mintha hirdetés lenne. Gyerekeknek nem lehet fenn lenni a neten, de Anikó a könyvben a saját 14 éves fiának ajánlja Herbie videóit. Hogy lehet ennyire idióta valaki? Kösz. M betű a nevem. YouTube videós M pont. Nem tudom, hogy ez mennyire contextual, mennyire elég ahhoz, hogy feljelentsem. De nem elég, hogy felvettek 2,5 millió hitelt, meg még 1 milliót arra, hogy hirdessék. Ha még beperelném őket, hitelrontás miatt, akkor szerintem konkrétan életek mennének tönkre amúgy. Na. Mert a Herbie az fix. Még lehet, hogy az Anikóé is. Gyereket miből fogja megetetni amúgy, hogyha nem tudják eladni a könyveket? Már most le van árazva. Egy hete jött ki. Jó nagy a gizzi. Kint van a lírába, de minek? Ki fogja ezt megvenni? Most ők azt hiszik, hogy lesz olyan ember, aki meglátja a kilakatba, és arra gondol majd, hogy Herbie, 2013-ban néztem a videóit, na vajon most mi lehet vele? Megveszem a könyvet, ahelyett, hogy mondjuk rákeresne, és megnézni, hogy ez egy alkoholista. A legtöbb ember úgyis csak rákeresne, nem venné meg a könyvet. És mit látsz? Semmit. Konkrétan semmi, amit feltölt. Egyre betegebb a Pali. Nem a Pali, nem Herbie ötlete volt. Ez a könyv, ez egy elvakult rajongónak az ötlete. Ez az Anikó, ez egy nagyon-nagyon régi rajongója valószínűleg. Imádja Herbie-t. Szerintem egy kicsit jobban is, mint kéne. Nagyon-nagyon-nagyon imádja. Durván. És bármit elhisz neki, amit mond. Az alkoholisták pedig, hát köztudott, hogy nem mondanak igazat a legtöbbször, mert mindent úgy fognak kiforgatni, hogy nekik jó legyen. Minden mondatot, minden egyes sztorit úgy fognak előadni, ami éppen őket akkor, abban a pillanatban jó helyzetbe hozza.
Aztán utána, amikor meg már szemben vannak állítva vele, akkor letagadják. Hiába rakod oda eléjük, hogy haló, így történt, ezt te mondtad. Nem. Ez meg van vágva. És ennyi. Ennyit mondt, hogy meg van vágva, és kész. Szerintem ez nem működik. Tehát ez a bírósága nem működik. Nem lehet másokról beszélni. Vagy jót, vagy semmit, mint a halottak. Élni... Vagy jót, vagy semmit, mint a halottak. Élni nice. Vagy. De én még élek, haver. Ugyanaz, mint az élet. Szerintem a manin gyerek egy köcsög. De csak vicc volt ez is, ugye? Ez csak egy kis poén volt. Lehet, hogy nekem is el kéne mennem a rendőrségre ezekkel a felvételekkel. Vagy nem tudom. Ártatlan kis poén volt, semmi gáz. Valószínűleg a többség már ellenézett, vagy látta a sümegről érkezett a legújabb videót. Aztán, hogyha abbahagytuk a kacagást, igazából arról van szó, aki esetleg nem tudja a háttér sztorit, már azon túl, hogy ugye rágalmazással vádolja Mannit. Bár inkább úgy tűnik, hogy ő rágalmazza, de pálcika emberünk úgy látszik végképp kell. Pálcika ember! Amit elmesél konkrétan eset, hogy beszóltak a Batmannek, Batman az az ő egyik, hát nem mondom, hogy felszopó moderátora. És az a sztori dióhéjban, hogy megosztották a csoportjában az Omekennek a csoportjában. Tehát megosztották a Herbie csoportjába az Owen McKendy videóját, amiben Herbie-t kritizálja, vagyis a könyvet. Hát én kritika videóját, 3 percesen kis rövid videóját a könyvről. És ugye aláírta az ő moderátora, aki ugye hatalmas erkölcsi magasságunkban van, azért lett moderátor, hogy hát ez meg hogy néz ki. És akkor a M-betűs videós válaszként azt kérdezte a moderátor át, de hogy neked az egész videóból ennyi jött át, hogy úgy néz ki XD. És úgy látszik, hogy ez a MC Ananász óta elfogadhatatlan XD, ez... Az XD az nagyon kemény. Tehát egy XD-n ennyire felbaszni magad, azért az kemény. Betette a kaput, mert teljesen kiakadta. Sümegi. Content gyáros. És állítása szerint a rendőr ismerősének beszámolt, vagy nem tudom, elindított a rendőr ismerősén keresztül, ez is fura egyébként, egy eljárást, és ebben... Lehet, hogy van egy kölyök egy rendőr ismerőse, aki meghallgatja mindig a Herbie-nek a panaszát, és így mondja, jól van, majd indítunk egy eljárást, és akkor ő is csak így hazamegy, és így leírkálja egy papírra, hogy akkor most ez történt, de nincsen eljárás. Csak ezt így ő a saját fejébe elképzeli, hogy ő maga a rendőrkapitányság. Lehet nem is történik semmi soha. Lehet, hogy nincs is OTP-s fiókja se, amit föltörtek állítólag. Az sincs. Azt is csak elképzelte valaki. Tiszta RP az egészen, hogy igen. Le kell adnia, azon vannak a titkos anyagok, vagy nem. Le kellett adnia a Winchesterét, de miért? El nem tudom képzelni, hogy egyébként milyen bizonyítékokat őrizgetett a Winchesteren. Reméljük, hogy a HDD-n vagy SDD-n. Reméljük, hogy a rendőrei nem találják meg a borezolt adobtermékeket, meg a... Amúgy igen, a letöltött torrentes adobe dolgokat, ha megtalálják rajta, ez egy kicsit probléma amúgy. Simán föl lehetne jelenteni azért is, mert letöltötte a Photoshopot, meg a Vegas, meg ezeket, vagy amit éppen használ. Mert ugye ő mindig azt hajtogatja, hogy ő neki a YouTube a munkahelye. És hogyha neki a YouTube a munkahelye, akkor ugye az azt jelenti, hogy otthon van a munkahelyének a telephelye, és ki lehet hívni egy vizsgálatot, és hogyha nem legálisan megszerzett programokat használ a cége, vagyis ő, mint vállalkozó, akkor azért büntető eljárás jön, szerintem. Ezlegesen licensz nélkül használt szoftver, hogy érzékenyebb tartalomról is beszélünk. Hát ebben a pornó história az biztonságban, mert az iPad-en van. Itt írt igen, hogy az OTP-jét feltörte valaki. De az, hogy a vinyóját miért kéne leadnia, azt nem tudom. Meg erről csak utólag beszélt, tehát az az utáni videóban volt, amit itt ír az ember.
Hörbi csoportban jönnek a posztok, hogy megjöttek nekik a könyvek, és életük első könyve, és a legjobb könyv lesz az életükben. Ilyenek mennek a trash csoportba. Ne! Életük első könyve. Hát geci, ez is csak azt mutatja meg, hogy mennyire tanult emberek nézik a Hörbit amúgy, hogyha még egy könyvet nem olvastak el az életük során ezen kívül. Tudnak olvasni a Hörbi nézők? Amúgy az is durva, hogy pont úgy néz ki neki a streamje, mint annó bármelyik youtubernek a streamje. Tehát ugyanazok a stock dolgok, ugyanazok is üveg a donétekkel, nevek jönnek sorba. Mikor volt ez divat? És még ő mondja, hogy nem fejlődik. A fejlődés az milyen fontos, aztán sehol semmi. Ja, igen, ezt igen, ma hozta a GLS, elképesztően jó minőségű. Köszönöm az aláírás, rendkívül sokat jelent nekem. Első könyv az életemben, amit tényleg szívesen olvasok. Wow, és még könyvjelző is jár hozzá. Ez nagyon kemény. Kajak 2,5 millió forintot felvett hitelre az Anikó, hogy ezt a könyvet megcsináltassa. Ezt a Hörbi írta alá, ez a Hörbi aláírása. Ki se lehet olvasni, hogy Hörbi van oda. Ki lehet olvasni, hogy Hörbi, de ez olyan, mintha egy kisgyerek írta volna. Tehát itt elkezdte írni nyomtatott betűvel, utána pedig átment egy ilyen írott Y-ba. Tehát itt nyomtatott, itt írott, 2,5 millió hitelt, igen, és még 1 millió elment a hirdetésre elméletileg, meg a marketingre. Tehát 3,5 millió mínuszba vannak, és Anikó szerint ez vissza fogja hozni a pénzt. Volt marketing? Aha, Facebook reklámokat vettek. Azt tudom. Mert azt láttam én is. Feldobta nekem a Facebook. Én voltam a célközönsége annak. Az egyetlen egy Facebook reklámot vettek, és az én voltam. És én láttam. Én ezt a Hörbi csoportot akarom inkább megnézni. Amit geci, miért nem csinálok? Csináljunk meg. Van neked kamu Facebookod? Van. És hihető? Nem. 13 éves koromban csináltam. Jó, 13 éves korodban csináltad? Jó, akkor én csinálok egy újat. Küldjetek képet az anyukátokról, chat. Az lesz a profilképem. Regisztrálok egy fiókot. Mi legyen a nevünk, srácok? dispersiondoesnotexist.com-on frissítgessem, és az jó lesz? Aha. És ezt AI generálja ezeket a képeket. Ez egyik se létező ember. Ez amúgy jó is. Szerintem ez teljesen cool. Szabó Erzsébet, na. Az totálisan én vagyok. Ez tökre én vagyok, srácok. Na. Mikor szülessünk? És sem mindegy, hogy mikor születtünk szerintem. Ez nem a 80 az cool. Még a Hörbi amúgy is a fiatalokra megy rá, nem? Férfit a jelöljen be szerintetek? Az jónak tűnik amúgy. Februárban lesz a szülinap, csim. 86, február 31, nő. Ja, abban nincs is 31, bazd meg. Közben rájöttem, de azt hittem elfogadja. Nem fogadta el. És már is csináljuk a Facebookozást, srácok szerintem. Na, így, megvagyunk. Ő leszek én, és ezzel annyi Facebook csoportba fogok belépni, hogyha erre a fiókra belépek, visítani fogok bármikor. Amikor csak ide belépek. Micsoda videók vannak itt, hallod? Amúgy, azt lehet tudni, miért TikTok? Konkrétan beregisztrálsz Facebookra, elkezdesz tekerni, és TikTok. Na, ezt meg kell néznem. Ma szilvákat metszük, visszavesszük az ágvégeket. Ez a 40 pluszosok TikTokja. Na, Hörbi csoport kéne nekünk. Átvettem én is a könyvet, köszönöm szépen az aláírás Anikónak, meg köszönöm, hogy ennyi energiát és időt nem sajnálva megírta a könyvet. Deli Péter írta is a szívecskét alá egy perce! Nagyon köszi, József Zakar. Mi köszi, adminisztrátor Deli Péter. Nemrég vettem át én is a csomagponton, egyelőre csak belolvasgattam, de már most biztos vagyok benne, hogy ez egy igen izgalmas olvasmány lesz. Még számomra is idéz fel személyes emlékeket, ráadásul nem is csak Petivel, hanem Anikóval is. Megemlítésre került benne Peti mondata, amikor az egyik videójában a sok közül említette a Nintendo Switch-et. És? Szép napot idéz fel, amikor ott lehettem Peti házában ezért a termékért, és még Anikó is pont akkor látogatta meg Petit. Szóval a Hörbi vette egy Nintendo Switch-et, hülye volt hozzá, és eladta ennek a gyereknek, és ennek a gyereknek ez volt az élete legjobb napja, hogy megvette a használt Nintendo Switch-et egy alkoholistát, aki nem tudta kezelni. És még Anikó is pont akkor ott volt. Számomra is emiatt is sokat jelent ez a könyv. Már nagyon régóta követem a videókat, több is, mint 10 éve. Kisebb-nagyobb kihagyásokkal kb. Olyan 13 éve összesen. Ezen alkalommal most szeretném megköszönni is, hogy mindig van valaki, aki szórakoztat minden egyes nap. Köszönöm a könyves lehetőséget is, mind Petinek, mind Anikónak is. Voltam olyan szerencsés, hogy egy ajándékot is kaptam, annak is nagyon örülök. A jó kis gyertya égette Nintendo. Annak nagy live múltja volt. Azon ment mindig egy kandalló videó. Wow. Ezek NPC-k. Egyed Anikó. Hát ez mintha én lennék! Ez mintha az a fiúk lenne, amit most csináltam volna konkrétan. Mi a fasz? Akkor még milyen pici volt a kutyusom, köszönjük szépen, hogy megosztottad ezt velünk, kellemes olvasás neked. Amíg aláírok még 50 könyvet. Még 50 könyvet aláírt.
Ma hozta a GLS, igen, ezt már olvastuk amúgy. Köszi a képet és a visszajelzést, jó olvasgatást, Móni. Most szépen megadom magam. Herbie. Ott van Ni. Jó kis olvasni való. Na mit hozott a GLS? Az első másodpercben leakelni a saját lakcímedet egy videóba, amúgy elég jó, nem? Mi a fasz? Miért az a neve, hogy Horseman? Kinek? Richard Horseman, g***i. Kajak. Ő Richard Horseman. Köcsög! Ez a borítógépbe, g***i. Most ezt mondd meg. Az g***i, ez egy meredetú átrász, bazd meg. Amúgy ez a Herbie biciklije szerintem. Íme bele is olvastam, még kettő videót is csináltam úgy. Ő is kapott hozzá ajándékot, úgy látom. Még a könyvkiadó is úgy volt vele, hogy ezek, hogyha ezt valaki megrendeli, kapjon már mellé egy rendes könyvet is, bazd meg, mert soha többet nem vesz semmit. Lehet, hogy az a könyv is csak úgy azért adták hozzá. Lehet, hogy ezt is kifizette az Anikó, nem? Lehet, hogy benne van a 2,5 millió hitelben, hogy még ajándékot is kap mondjuk az első felrendelő. Herbie aláírva, úgy nem lehet elolvasni. De jó, hogy kettő videót is rakott föl róla, igen. Jó kis Peti könyv, mindig jó. Úgy Dávid elvtárs. Akárhányszor megnézem, egyből jobb kedvem lesz tőle. Hogy lehet ekkora személyi kultusz egy embernek? Nem értem. Kajak. Tudnak olvasni, az is igen. Úristen! Yikes, bro. Ilyeneket csinál szabad idejébe. Ezt a videót legalább megvágta a Herbie. Nem úgy, mint azt, amit a YouTube-ra tesz fel. Iratkozz fel a csatornára. Hopp, de cuki. HerbieXD.hu, hát a DeléPéter.hu az foglalt sajnos. Ott nem, pedig az milyen jó lett volna a könyvnek amúgy. Hogyan lehet egy videós munkásságát egy könyvben megírni? Turi Tamás, youtuber. Ez mi? Hány évesek vagytok? 15. Ha 10 évvel ezelőtt születetek volna, hány évesek lennétek? 5. Herbie, megint a 15 éves lányokra van amúgy. Ebben nekem megint ez jött le ebbe az egészbe, hogy ezt mondom, hogy Herbie tette ki ezt a TikTokot. Már megint a 15 éves lányokat nézi. Mi le is mentette a videót? Annyira tetszett neki. Herbie így nézte ezt a videót, itt a sőt, és buta nők! Nem tudják a választ rá! Ugye a YouTube pénz az 1-től 31-ig tart, amíg hirdetések, szupercsetek, szuperköszönetek, donétek, mindent berak egy kalapba, és hónap végén ő levonja a saját kis részét a YouTube, 45%, miénk meg 55%. Szóval nem a te szupercsetedből vonnak le, hanem mindenből egyszerre. Szóval beletartoznak az is, azok is, hogy reklámokat látnak a nézők. Szóval vonnak le belőle, igen, csak lehet, hogy a te 200 forintodból 3 forintot. Mert összesen annyian küldtek, hogy annak a százaléka, amit levonnak, az úgy kevesebb a tiédből. Haló? Általános iskola? Haló? Hát persze, hogy a legtisztább a PayPal, de hát... Sőt, a még tisztább az meg az OTP. Az teljesen kikerüli a PayPal-t is, meg a YouTube-ot is. Bro, a lelki állapotom teljesen stabil. Boldog vagyok, szeretek élni. Nincs kebles gút asszonypajtás. Nincs szovjet nehéz harckocsi. Herbie a magyar vlogger. És teljesen stabil lesz megint az élet. Tessék, írtam alá egy jó kommentet. Hú, geci, ez ilyen mém csoport most már? Atya picsa! Ezeken nevet a Herbie, brr. Igen, ugyanazokat a dolgokat csinálja, mint amiket 1000 éve vágott. Tehát 2014-ben csinált videót, hogy hogyan tudsz magadból kettőt csinálni Sony Vegasban. Na ez ugyanaz megcsinálta újra egy 360 kamerával, úgyhogy forog a kép. Ő beszél a fejlődésről, hallottam úgy. Évek óta ugyanezeket tolja, ez 2021-es, de szerintem ma se tudna jobbat csinálni. Az öreg Turi is itt van, geci, beszarok. Üdvözöljük új tagjainkat! Üdvözölt engem a Herbie, milyen jó fej, megtagált egy posztba! Már lájkolom is. Ne! Mi? Mi? Most ez mi? Felfüggesztették a fiókomat, b***d meg! Miért? Magyarázat. Hamis fiók vagyok. Egyet nem értés a döntéssel. Pedig akartam menni egy kicsit Facebookozni, vagy valami, de hát így. Szerintem azért, mert thispersondoesnotexist.com-ról szedtük le a képet, és lehet, hogy ott nem generálja őket, hanem már egy adott poolból dobja be őket, és valószínűleg érzékelte a rendszerük. Ez lehet a probléma.
beszélgetni. Nem videók formájában. Így művész nevén elárulva Manin. Nem tudom, hogy így megvan-e. Manin, az e-mailem. Fú, ő az a fasz kalap, geci. Most tényleg feljelentetted, vagy ez egy ilyen, vagy így komolyabb téma belemenni, tényleg feljelentetted, vagy ez egy ilyen csak fenyegetés volt? Ez trollkodás. Én nekem ugye mindenhol szét van szórva moderátorom, mert ismernek, ők meg így döntöttek, hogy megcsinálják ezt teljesen ingyen, hogy még az e-mailemnél is vannak moderátorok mindenhol. Mi? És én tudok róla, a legutóbbi nem is tudom, hogy szólt, na kell felolvasom, ha megtalálom, hogy figyelj már, itt valaki, mindegy, elmondom nagyjából, állít rólad 30 dolgot, köbö, és abból 2, ha igaz. Én ezt már nem hagynám, írta a moderátor, e-mailbe kapott valamit. Igen. Moderátorai vannak az e-mailben. Maniról annyit tudok, hogy na. 2 másodpercet láttam belőle, az egyik az volt, hogy még annó volt valami pedofil ügye valami srácnak. Iron Channelnek, igen. Az a baszott ki? Nem tudom. Az Iron Channelről én is jártam zenét, arra emlékszem még nagyjából. Igen, ő egy nem. 10 év alatti kislányról készített olyan felvételt, ahol felhúzta a pólóját, meg arra kényszerítették. De miről volt tévéadás? Ez nagyon szürreális. De akkoriban ez nagy hír volt, és mindenhol ezt dobta a Facebook, ugye, mint reklám, meg mi érdekel, stb. Reklám. És annyit tudtam róla, hogy ott ki volt írva, hogy Manin, meg láttam, hogy ott ül. Talán az anyjával volt? Vagy nem? Nem, az egy pszichológus volt. Herbinek is az kéne lehet. Aztán legközelebb már az jött, hogy nekem írt egy nézőm e-mailben, hogy figyelj, már van egy köcsög, aki lopja a régi linkeidet, hogyha ráklikkelnek, akkor az ő Twitch-ére megy. Akkor mázán voltam pont viccálnak. És akkor de hogy mondom, azt mondom, hogy lopja? Hát írta egy néző. De hogyha megveszi a linkhez azt, hogy ő tudjon hozzácsatolni, nem védette le gondolom a linket, nem? Tök, én nem, leszarom. Csak aznapra volt egy téma. Mi van? Azt hittem, hogy beszél. Nem láttál tőle egy videót, amiben rólad beszélt, vagy ilyesmi? Egyet se. Itt dögöljek meg anyám hóp élet. Én nem szoktam nézni semmit, amit rólam kitalálnak, amit küldenek kitalál. Az ismerőseim, vagy a moderátoraim, amit leírnak, azt tudják, hogy én milyen vagyok, nehogy felbassza magát, és akkor túl rosszat mondok. És akkor még én kerülök bajba, ismernek. Tudják, hogy nem vagy beszámítható. De ezt nem értem, erről honnan tudsz. Ez nem az internetre tartozik, most is megy a live. Én tudom, de erről van az interneten videó. Hát de gondolom nem tőlem. Nem. És a magánlevelek megsértése az bűncselekmény, szóval az még pluszba rárakott? Micsoda? Ki mondta, hogy én láttam levelet? Nem te, hanem ő. Akinek írtam levelet ez ügyben, az arról honnan tud bárki, például te. Ez bűncselekmény, hogyha egy privát levelet megoszt másokkal. Nem osztottam meg. Amit egy ügyvédtől közvetítek tovább. Ezt nem tudtátok? Hát... Ott röhögcséltek és nem tudtok erről, vagy mi? Hát beírod, bazd meg a Google-be, a magánlevél megsértése. Ez már a YouTube, ez a YouTube-on kívül van. Hát igen. Szóval mi csináljuk a YouTube-ra videókat? Hogyha valaki túllép egy határt, ami már bűncselekmény, akkor az átmegy. Ez már bűncselekmény, de ti meg tudtok erről a levélről, szóval gondolom ő osztotta meg a néppel, ami bűncselekmény. Egy videóban említetted. Ja, hát akkor ő. Hát de... De miért? Hát ez nem szabad. Hát azt a levelet eleve az ügyvéden fogalmazta. Ő nem kapott levelet, ezt egy videóban említetted, vagy valahol kiírtad, és ő nem kapott semmilyen levelet feljelentésről. Én azért vagyok rá kíváncsi, hogy ez most ez akkor igaz, vagy nem. De ez nem úgy megy, hogy a levél azonnal megy. Ő olyan e-mailt kapott, hát én beszélhetek róla, mert mi írtuk az ügyvéddel, hogy gondolja át, mielőtt tönkreteszi az életét. Nem egyből olyan e-mailt kapott, hogy már jogi... Na. Érted? Pont. Ezt értem. De hogy ő... De értem, nem értem, mit hisztek ti fiatalok. Szerintetek hova tűnt a filmkiller?
vagy a kaporúgdosók. A kaporúgdosók, na hol vannak vajon? Mindenki poénkodik meg röhögcsél a neten. Aztán meg apukával ott sírnak a bíróságon. Hát és Na akkor gondolom ti nézitek. Nekem lenne kérdésem, lehet? Baja van velem? Én csak videózgatok. Nem, igazából van egy oldal, Trashfood, az a neve. És ott vannak rólad régebbi videók, hogy például bevásárlóközpontban kosáron keresztül vetted fel egy nőnek a seggét, meg ilyen. De az se létezik, igen. Itt is megvan. A sör csak is a dohányboltban. Leszarom, hogy 100 forinttal olcsóbb a kúpba, meg mit tudom én mi. Ott izétek, ne komolyra, az mindig csak a plafont vettem magamat. Ide egy kosárból. Mert ha ide bejön valaki, akkor nem látja az árakat, vagy nem értem. Ne komolyra az. Hát azért mi közük van már az én magánéletemhez, bazd meg. Nincs olyan videó. De van olyan videó. Van egy olyan oldal, ahol ilyen törölt videók vannak. Én már értem. Ott vannak olyan videók, de nálam az nem létezik. Csak elmeséltem a hangommal, hogy felvettem egy nőt, de nincs felvéve. De most azt nem mondtam, igen? Hogy neked van egy olyan videó. De még mindig nem válaszoltatok. A Maninnak mi baja van velem, hogy engem rágalmaz, meg hogy hívják a faszom, tudja már. Hitelrontást végez. Meg kéne nézni a videót, és kiderülne. Szóval megélhetésemet veszélyezteti, bűncselekmény, mintha pillanatragasztóval a hentesnek benyomnád a kulcsukát, hogy ne tudjon reggel kinyitni, hogy elárulja a kukai. Ez hülye, de mik ezek a hasonlatok? Hát igazából, hogyha esetleg megnézed a videót, akkor érteni fogod, hogy mi a problémája veled. De nem nézem meg, mert arra megvannak az embereim, a jogi tanácsadó, stb. Szóval eleve azt kérdezem, miért csinál eleve videót, ami utálkozó, rágalmazó, hitelrontó? De ha megnézni a videót, akkor kiderülne, geci! Milyen ember? Hol él? Kivel? Mit csinál? Milyen videói vannak, hogy Fortnite, vagy vlogol, vagy főz? Szóval hogy kezdődött az, hogy ő... én most elkezdem őt bűncselekmény. Nagyon a YouTube-nak van egy olyan műfaja, hogy ugye van két videós, és az egyik videós elkezd rendelni, vagy bírfelni egy embert. Tudod, hogy így szidja őt, meg ilyen. Hát igazából véleményt állít. Amúgy ezek is nagyon suták. Bűncselekmény. És ezt a YouTube tiltja, le van írva, megkaptuk e-mailt. Feljúznak ki. Raven Crocs, az nem tudom, megvan-e bannak. Nekik volt egy hosszabb diskurzusuk, a VR-ral szeretett volna igazából egy interjút készíteni, mert meg volt róluk a véleménye. Vagy például Harry Kettelt nem tudom ismered, de valami de mi ez a vélemény? Vélemény nyilvánítani egy idegenről, az bűncselekmény, ezt nem tudja ez a mani gyerek? Ez hülye, geci. De igazából, de nem bűncselekmény. Hogy lehet ilyet mondani? De. Na ez de a baj a mai fiatalokkal. Nem, mert közszereplő vagy, és kiraktad magadat. Az de nem vagyunk közszereplők, azt tudtad jogilag? Utána jártam arról a papír. Ezt Herbie mondja most streambe. Mi? Most valaki itt egy Facebook oldalt? Van egy Facebookja valaki. Anyámnak is van Facebookja. Anyám közszereplő. De nem, a közszereplő az az, aki, hogyha nagyobb követőtáborral rendelkezik. Nem, az már ilyen politikai dolog. Nem közszereplő attól, hogy regisztrált egy... ez mennyire jó nyersanyag lesz. Csak egy közösségi oldal. Ez nem Hollywood. Szinte ugye te kirakod az életedet. De ne, ez a de mindenki, mióta létezik közösen. Iviven is ez volt, mikor még meg se születtetek. Az nem közszereplés, hogy vannak közösségi oldalak. És itt bassza el mindenki, aztán ott sírnak Westfrontba a bíróságon. Hát berúgták a kaput ezek, mert ha meg közszereplő, még az apja is ezt mondta. A bírónő meg így, úristen, miért lenne közszereplő? Regisztrált egy közösségi oldalra? Hát a YouTube is az. Csak akkor töltetsz fel videókat. Ha te elfogadod azt, hogy más ezt felhasználja. Ilyen nincs, ez kihazudta nektek. Amerikai törvények. Nincs ilyen, pont azt fogadjuk el, hogy te a tulajdonosa vagy a jogi... Mi a faszom ez? Szerzői jogi cuckombó minden videód. Ez olyan, mint egy hollywoodi film, azt te nem másolhatod le és elá. Ha valaki kivág egy másodpercet a videómból, és ő feltölti úgy, hogy azzal pénzt keres, azzal bűncselekményt követel, mert te vagy a jogi szerző. Hát ott írja. Oh, nem is ér, de mit magyaráz? 18 éve csinálom. Hát jó, én azt rájöttem. Ez az olyan, mint régen a videókazetták kikölcsönözte, beraktad, első mondat az volt, hogy ne jársz le azelőtt, aki nem fizetett azért, hogy ezt kikölcsönözted.
300 forintért egy napra. Én senkiről nem mutatom. Annyira buta, össze-vissza beszél, egyáltalán nem reflektál semmire. Adtam a videóiból. Soha, soha. Képeket, vagy hogy azonosítható legyen. Annyira felidegesít, hogy ilyen buta, gecire, annyira agyalágyult ez az ember, olyan buta, annyira elitt az eszét, annyira kibia van benne most is, és geci, ugyanazt a levegő szívja, mint én. Én csak annyit mondtam, hogy ki van festve a körme. Azonos. Na, édes Istenem, hát nem igaz? Hát meg hogy buzi. Nem, ilyet de. Nem találsz. De. Na, találjak. Na, találj. Fent van YouTube-on. Azt mondtam, buzis. Nem. Olyat, hogy buzi olyan nincs. Hát látom a Facebookon a barátnőjét, én mondanám azt, hogy nem vagyok hülye. Nem láttál tőle egy videót, amiben rólad beszélt, vagy ilyesmi? Egyet se. Itt dögöljek meg anyám hóp élet. Én nem szoktam nézni semmit, amit rólam kitalálnak. Egy nézőmnek nem mutattam meg se a fotóját, se egy videó részletét, semmit. Nem tudom. Van egy ilyen énekes, hogy Azari őt ismered? De itt megint lementünk Dedóba. De nem, ez most nem. Jogi dolgoknál ilyen... járunk, és ezt is veszem. De jó, várj. Tehát, hogy neki volt egy ilyen csatornája, hogy Wall Street. Ott is ő is olyan videókat készített, amiben másokról nyilvánított véleményt renget. Neki akkor ebben miért nem lesz soha jogi problémája, hogyha ő azzal a videókkal pénzt keresett, vagy például más videójogokból vágott ki a saját videójába anyagokat, és csak lefordította az eredeti videót. Mi az, hogy lefordította? Akkor itt két országról van szó, azért a jogilag országokban máshogy van a dolog. A napi szar külföldről működött, akárki Magyarországról felkerült, feljelentette őket, elnézést, de ez itt Magyarország, magyar jogszabályok, Amerikáról töltötték fel, az Amerika dolga, pont. Oké, egy amerikai oldalra töltött fel a videókat, tehát amerikai törvényeknek megfelelő videókat kell feltöltened, tehát a fair use az teljes mértékben megfelel is, bármikor kifejthetsz véleményt. Tessék, erre a logikára felépítve is nekem van igazam. De Manin az magyar ember, magyar jogszabályok vonatkoznak rá. Ő veszélyezteti az én megélhetésemet, amit én 18 éve építettem fel. Érted, hogy milyen bűncselekmény ez? Aha, én ezt értem, hogy te mire gondolsz, de... Oké, hogy te most mosolyogsz. De ez nem bűncselekmény. Ez nem vicces. Nem mosolyog, hát... Ez nem vicces, hogy valakinek tönkreteszi. Én nem azt mondtam, hogy vicces. Én csak egy valamit kérdezek. Mi a faszért csinálja ezt? Soha a büdös életben azt se tudtam, ki ez. Ha biztos élvezi. Egy videóját se láttam. Komoly, egy másodperces. Azt se tudom, hogy néz ki. Egy darab fényképet de küldtem. De jaj, már azt se tudja, ki vagyok lassan. Egy ilyen ágyon fekszik. Ennyi. Ennyit tudok róla. Képet látott rólam, amin egy ágyon fekszek. Azt se tudom, hogy néz ki. Látom a Facebookon a barátnőjét. Mert például lebuktatta Nosikát azzal, hogy pedofilkodott. De ez hogy a faszba jön ide? Hogy emberekről tölti fajmérnagyok vannak fent róla, ami igazából az emberiségét mutatja, hogy az ember. De ez is bűncselekmény, mert a bíróság nem mondhatja ki, hogy ki milyen ember. Ő a videó alapján állapítja meg és fogalmaz véleményt. Nem azt mondja konkrétan, hogy na az biztos ilyen, ő csak elmondja a saját véleményt. Azzal, hogy azzal kiért egyet. A videó bizonyítékok alapján. De ezzel de elferdíti a valóságot direkt. Hát már a címe az, ami nem igaz, már ott hazudik. Mi? De mi a hazugság a címben? Én azt kérdezem, hogy miért próbálja tönkretenni egy másik ember életét? De nem hiszem, hogy az életedet próbálja tönkretenni, csak igazából... Dehogy nem, hát már lejjebb ment már több ezerrel a nézettség. Hál' Istennek. Tehát akkor valamiért az emberek mégis egyetértenek azzal, amit mond. Nem, az emberek mindent elhisznek. Hát azt gondolom, tudod, hát a képi, hát a Fideszre képi, szavaznak, bazd meg. Képi bizonyíték van róla, és hangi bizonyíték, akkor nyilván elhisz. Az nem bizonyíték, amikor szét van vágva, meg átfigurázva, meg egy kontextusból kivágva az, ami nem jó. Szóval amikor te azt mondod, hogy figyelj már, tudsz arról, hogy a szomszéd Ilonkát megölték? Te azt mondod a tévébe, nem tudok róla, és kivágják azt, hogy nem. Úristen. Olyan videó... Biztos, hogy így történt mindig. ...amiben nőnek a mellét mutogattad. Vagy például volt olyan videó, amiben kislányjal voltál lovagolni a szülei felügyelete nélkül. Akkor kivágta a szülei felügyeletét? Szóval te nem tudsz arról, hogy én az anyjával is már... Az egész videó volt levágva. De akkor... Akkor arról nem tudsz, hogy én az anyjával előbb megismerkedtem, meg az egész családom. Anyám, férje, tesóm, stb. És a család barátja. Tudod mi az, hogy két család barátkozik egymás
szalonnát sütnek a kertbe. Igen. És akkor figyelj már, a lányom az lovagol, meg tanítja a lovagolást, és te meg félsz a lovagtól, mert nézi a videókat, és akkor majd ő megszeretteti, és a anyjával beszélünk ezt, de már a lányával videózunk, mert az anyja, a felnőtt emberek nem olyanok, hogy jó, kapd ide a kamerát. Aha. Szóval érted, mi az, hogy gonosz csinál egy emberből direkt? Igen, és a 15 éves gyereknek, meg a 16 éves gyereknek már megmondod, hogy gyerek, és nem vagy hajlandó szóba állni vele. De a 13 éves kislányjal elmész lovagolni, azért mert majd ő megtanít téged lovagolni. Nyilván. Szóval tud mindenről. Szóval egy gonosz ember. Direkt csinál, és ha még pénzt is keres abból, az már a hitelrontásnak a plusz szorzata. Jézus, és miért csinálja ezt? Szóval még gonosz velem? Mikor ártottam neki? A világnak ártasz. Mi az, hogy lovagolsz a kislányjal, meg lementek Döbröntérre, leültök ott a réten, Rozina napi 48-szor 40-50-60 éveseket lovagoltatott a réten. Igen, és akkor mi van? Az kemény. Ő ott, aki tanítja lovagolni az embereket, meg akik félnek tőle, vagy fotót akarnak emlékbe, hogy hú, mi lovagoltunk egy falun, pedig pestiek vagyunk panelba, milyen jó. Ez a munkája Rozinának. És így hozza ki, hogy ez baj. Nem, én ebből azt a témát akartam kihozni, amikor azt mondtad, hogy egy 18-25 évig szép egy nő például. Vagy hogy a fiatal lányok azok sokkal szebbek, és neked az a vonzó, mert az ilyen öreg az nem kell. És volt ilyen. Mi az, hogy nem kell? Ezt ő mondta. Mihez nem kell? Ezt tényleg a fát vágni? Akár. Baszni, baszd meg. Fogalmam sincs. Mi a faszról van szó? Az, hogy tényleg nem tudja. És megint arról beszélünk, hogy azt a kontextus kivágta. Hogy, amikor valamit mondott poénból. Én tudok úgy poént mondani, hogy nem röhögök. Én is. Hát ez a YouTube, én így termelem a nézettséget. 18 év után már kitalál. Mondtam egyet. Talál minden szart. Mondok még egyet. Deli Péter. Hát jó, csak ezt, hogyha kirakod az internetre, és ezt nem tudják, hogy te vízből mondod, akkor érted arról, lehet, hogy... Hát aki nem tudja, hogy mit, hogy mondok, az hülye, az meg ne is legyen ott. De aki utólag kivágja, az meg egy bűnöző. Mert szerintem ő is tudja, hogy mi a vicc. De úgy állítja be, hát te is mindig mosolyogsz, miközben ezt kérdezed. Hát ne nézzetek már hülyének. Csak nevetséges vagy. Ezt most itt ki fogjátok nyomni, azt ott röhögtök, hogy ha jó, felvettük meg izét, de miért csináljátok nem ezt? Mi a faszért csináljátok ezt amúgy? Nagyon mérgesgetni. Ez a mások ember élet, ki baszni meg ilyesmi. Hát ez a faszom manimban, meg se született, mikor én kezdtem. Mit avatkozik bele? Csinálja a dolgokat, ficselje, meg mit tudom én. Hát még segítenék is, hogyha rám én, hogy figyelj már, ezt hogy kell. Mibe? Ő segítene nekem? Haver! Nem, figyelj, akkor erre annyit tudom mondani, hogy az embereiddel nézed meg a videót, aztán igazából meg fogod érteni. Mert nem tudunk egymással szót érteni, mert bármit mondok, vagy gyerekes... De mit nézzek azon, amit én készítettem videók? Ez az, amit pont elmondott. Most ezeket ő mondta ki. Úgy ki tudnék vágni 30 perc alatt, hogy te hülyének lennél beállítva. Jó, én azt elhiszem, de én nem szerettem volna téged sem megbántani, én csak egy véleményére voltam kíváncsi, igazából ennyit szerettem volna kérdezni. Én meg a válaszra vagyok kíváncsi. Ha ti ennyire ismeritek, miért csinálja ezt velem? Már nem vagyok pedofil, én nem vagyok bűnöző, ő az. Az, hogy miért csinálja ezt, csak ő tudhatja. Csinálja, és igazából így ennyi. Ez tényleg a pénz miatt? A nézettség? Hát nem hisz, nem valószínűleg, de nem hiszem, hogy a pénz miatt. Én csinálja. Tudom, hogy miért, szerintem. Nem tudom, szerintem. Ez egy nagyon nagy nézőm volt. Rajongó. Figyeld. Teória. Nem kaptam egy e-mailt, hogy valami ma embert, ott nem tudom melyik videó, még Miami-nak hívtam meg ilyenek. Kaptam egy e-mailt, hogy ami... Több ezer videóm alatt van link, hallgass, figyeld. Arra ha rákattintanak, akkor az ő Twitch csatornája jön be. És ott a hintalájban mondtam, hogy valami féreg itt lelopta a linkemet. Pont ennyi. És azóta emiatt. Már azelőtt is igazából, de... De ez hülye amúgy, mert ő tényleg azt hiszi, hogy azért azt a linket azt én loptam be, azt a linket nem én loptam be, ez csak egy poén. Ezt pár ezer forintért meg lehet venni évekre egy domaint. Tehát nem tudom, hogy miért kell ennek ekkora átkeríteni. Nem loptál a linkedet. Ne ugye, hogy ismered. Az előtt is. De nem loptál a linkedet. De most mondtad, hogy az előtt is. Az előtt miért utált?
De senki nem mondta, hogy utált. Mondtad még. Most, hogy azelőtt is, de miért? Hát azelőtt is mondjuk állított rólad véleményt, de senki nem mondta, hogy utált, és a linket... De miért állított rólam véleményt? Arra vagyok kíváncsi. Mert megnézte a videódat, és véleményt állított róla élőadásba. Ez egy műfaj a magyar YouTube-on, a rendvideósok. Ez nem műfaj, ez bűncselekmény. Nálam hol látszott, hogy valakit szó szerint említek? Loopold, már megint loopold, k***i. Tudom, hogy ő így néz ki, meg hol lakik, meg kinek a videója. Hát ilyet nem lehet. Ne mondd már, hogy műfaj, mert itt röhögnek. Hát jó, röhögjenek, de megnézheted Ravencrocs, Focus csoport. De ezek mind bűnözők. Mégis többet keresnek vele, és legálisan csinálják, és mégsem nekik kell befizetni 200 ezeret a NAV-nak, hanem neked, Hörbi. Te tetted ki nemrég a videót, hogy befizetted a NAV-nak a pénzt, nem? VR bűnözőket hívott meg magukhoz interjúhoz. Aki meghív személy... Ült már itt a manin? Nem. Hát személyesen már, de láttál tőlem olyan videót, hogy Monin véleményem? Vagy akár kiről? Csinálj, megnézném. Mit tudom én, Dancsó. Én megnézném legalább, nem úgy, mint te. Tényleg is Dancsó, ő tévéshowból vágja ki a jeleneteket, és abból szerzi a pénzét. Akkor ő is bűncselekményt követel? Több mint 1 millió feliratkozott. Nem mond olyat, ami rágalmazás. Sem. De én sem mondok olyat, bazeget, nem tud. Miért mondja azt, hogy csinálok valamit, hogyha utána előtte megmondja, hogy nem is látta még a videót? Mi alapján gondolja azt, hogy rágalmazok? A viccának a szava, a vicca az egy jogi, professzionális jogi személy amúgy a vicca? Mert ő megnézi ezeket a videókat és megmondja, hogy ez rágalmazás, ez troll! Ő is csak áttekeri bazeg szarás közben és elküldi a Hörbinek. Hát ezek megint ilyen trollok, nem kell megnézni, Peti. És akkor úgy meg úgy gondolja, hogy hát jó, oké, akkor nem nézem meg. Vicca az autipa is. Kajak, nem értem. Semmit nem mond. De rengetegszer. Nem. Hát az tőlem vett, én tőlem kérdezte meg, hogy viheti ezt a stílust, ugye az ingyen reklámba volt. Amúgy nyilván, valószínűleg a Dancsó az a Hörbitől inspirálódott. Nincs az, hogy utána ő elindít egy videót, és akkor jön a kommentben, hogy hallottam, hogy te buzi vagy. Forsnás, ez a Shaken Espresso, ez megvan? Micsoda? Nem, nincs. Volt egy ilyen Az ember nem is az interneten éli a mindennapjait. Amerikában élt, magyar videót rakott ki, amerikai akcentussal. És úgy mondott benne olyan, hogy Shaken Espresso. És Rogula is készített videót, amiben igazából kiparodizálja azt az adott szemét, képpel, arccal, hanggal, mindennel, videóval bevágva, akkor az bűncselekmény. Paródia? Dehogy is, nekem is van. A paródia az nem bűncselekmény. Ismét editor Manin beszél. A Fair Use-ban konkrétan le van írva példaként a paródia. És a kritika is. De a rólam hírezteli, hogy pedofil vagyok, meg buzi, meg ilyenek, az igen. Miközben nem igaz. Hát az nem paródia, hogyha azt mondom rád, hogy te buzi. De hát ő is ezt mondta rám. Akkor az bűncselekmény, nem? Az rágalmazás. Most Anikóval mentünk Győrbe könyveket edikálni, ő mondta, hogy én néztem amúgy annak a embertűs rásznak a live-ját, hát tök vicces volt, hogy még a nézők eljettesítették ki, hogy az nem úgy volt, az előbb volt, az úgy volt. Aztán elkezdte az embertűs srác, hogy hát a Paranikinek a valami barátnőjének, a haverjának, hogy mit tudom én, ki meghalt, és ott a nézők kiegészítették, hogy nem, hanem önmaga a Paraniki halt meg, és akkor végig kiírta a live-ba, hogy elnézést, én nem tudtam, hogy ő. Vágod, igen, ezt élő adásnak hívják. Élő adásnak, amit nem lehet megvágni. Igen. Nem tudom kiemíteni, nem tudom újra venni. És ezt is csak ott hallottam a kocsiba, én nem láttam ezt a videót. Akkor neked ezt rosszul mondtam, mert semmi nem ért ki. De. Ő akkor azt mondta, hogy viccet csináltál abból a halálából, amire ugye utána reflektáltál már, hogy mondtad, hogy valami leesett a konyhába, azt hiszem az volt a videóban is, hogy mondtad, hogy Niki, itt vagy, vagy valami ilyesmi. Valami... Papa, ne rosszalkodj, mert Niki megver, hogy valami ilyesmi volt. Azaz, talán ez az videó van. Volt, igen, és? Igen? Ez. És ennyi. És ezzel mi a... És ez mi... Na ugye, hogy bűncselekmény, mert elferdíti a valóságot? Na nézzük, mit mond erre. De miért ferdítettál? Most mondtad, fel van véve, hogy szerinte ez vicces volt. Szóval, hogy én elpoénkodtam. Igen, de szerinte nem volt? Én kérdezném tőle, hogy a francba jutott eszébe az, hogy ez vicces? Pont azt mondjuk, hogy nem vicces! Hogy a faszba vicces ez? Pont ezt nem kell csinálni, mert nem vicces.
Az a baj, nem fogunk szót érteni, mert két szélsőség próbál egy dűnni. Figyelj már, az emberek kimennek a temetőbe, például papához. Szia, igen, és ott beszélnek. Szia hozzá. Papa, igen. Vannak, szóval ezt nem rakják ki az internetre. Vannak, akik otthon. De kirakják. Nem rakják ki az internetre. Hogy jön ide, hogy kirakják-e, vagy nem? Ezt emberi agynak fel kéne fogni. Szóval ez csak gonoszság. Bele kell kötni. Ez az, hogy én minden nap beszélgetek Nikivel, és azért nem rakom el a mamuszát, mert mindig is szerettem, meg tudom, hogy mi történt. És én úgy gyászolok, hogy én beszélgetek vele. És akkor de előtte miért mondott olyanak, hogy megbaszta? Hogy azt kérdezzék már meg. Kérdezzék meg. Egy... Valaki ismeri őket? Komolyan ez neki vicc. Nem, neki nem volt vicc. Hát 8, nem is 8 már mikor, 9 éve halt meg papa, azóta beszélek vele minden nap. Tudom, nekem is halt meg nagy szív. Hiányzik, fürdök, eszembe jut, és akkor jobbra nézek. Papa, jaj, amikor pecáztuk, megtanítottad, hogy a botra kötünk sárgolyót, amit a... Hát erről filmek vannak, bazd meg, ez meg nem kifogás, hogy jaj, de ilyet nem töltünk fel a YouTube-ra. Miért nem? Hát az életünket vezünk. Akkor ne töltsd már fel, hogy hagymát szeletelsz, mert az titok. Jaj, hát senki nem szokott hagymát szeletelni. Nem, de az a kettő közt van különbség. Nincs különbség. Az ember gyászol. Én Nikivel mai napig beszélgetek. Alvás előtt főleg, amikor csendben van az ember, nincs már ez a hülye internet, stb. Főleg, hogy én ismertem, ő meg azt se tudja ki a faszom az. Nekem ott voltak az előzmények, még mindig szoktam hallgatni, hogy miért történt ez. És a 80% az internet troll emberei, hogy ő rossz anya, mert olyan boldog meg hepaj TikTokon. És rosszul esett neki ez, hogy rossz anya. Szóval pont ne beszéljen olyan, aki miatt ez történt. Típusú emberek. Aha, tehát most már lassan ott tartunk, hogy miattam halt meg Niki. Nice. Kedés, nem. Ez volt az első. A többi az én családom. Jó, értem. Ugye én köszönöm, hogy beszélgetem. De tényleg, egy idő után felnőttök, és utána már nem fogtok röhögni, mint ahogy most ki fogjátok kapcsolni, azt röhögtök. De nem fogunk. Egyszer benő a fejetek, lágya. Azonban nem ismersz. De egyébként most akkor talán egy olyan véleményt állítasz róla, ami nem igaz, mivel nem ismersz, én ezen nem fogok nevetni. Én ezen semmit nem fogok csinálni, én fel se vettem, nem fogok kiradni sehova. Ez, én csak egy beszélgetést akartam veled folytatni, sikerült, megköszöntem, de én ezt nem fogok kiradni sehova, nem vettem fel, nem fogok rajta. De hallottam a kérdéseidet. Mit? Hogy az miért bűncselekmény, hogy ezt meg ezt csináltasz, közben sorolod azt, hogy, hogy ott ember, nem is kell, hogy benne legyen a BTK-ba, hogy bűn vagy nem. Egyszerűen ember olyat nem csinál, hogy másnak rosszat. Jó, de... Hogy ő kiposztolja, hogy ne vegyetek tőle könyvet. Ilyet ember nem csinál. Hoppá, erről honnan tud? Ez ma történt. Erről honnan tud? Ez az Insta sztorim volt. Kérdeztem, mert te vélemény. Akkor mégis követ. Ilyenre voltam kíváncsi. Ha nem teszem fel úgy a kérdést, akkor nem fogsz rá tudni reflektálni semmilyen féleképpen. De akkor is. Érted? De én értem azt, hogy te úgy fogod ezt lerakni, hogy neki adsz igazat. Meg hogy hülyeségeket beszélek, stb. De... Mert többször elmondtad, az nem bűncselekmény, hogy erről meg arról beszélnek. De nem mindegy, hogy hogy. Többféleképpen is lehet valami bűncselekmény. Figyeljetek azért! Hát én azt mondom, hogy mit tudom, kopasz régen tök jókat live-ozott, az oké. Okay. De azt mondom, hogy tök rosszakat, az már mi a fasz? Ez emberileg rossz. Miért beszélnek így egymásról az emberek? Ezt a műfajt folytatják. Hát jó, csak engem hagyjanak ki, mert én nem folytatom ezt, nem bántok senkit. Csinálom itt a hülyeségemet, főzöm a tükörtojást, sütöm. Régen mondom, rengeteget néztem, megvan, amikor basszad a hűtőt, amikor mondtad, hogy egy járőkocsit minimum küldje, minden megvan ilyen. Basszom régen... a plős, tudom. Ez volt, amelyiknek anyám írta a forgatókönyv. Tehát azokon én is nevettem azokon, amikor én ismerlek, én... Tehát inkább azt mondom, hogy a videós én ismerem a régebbi. Mert ahogy én ilyen 15 éves körül lettem, én így nem tudom, nem... Néztem. Én csak arra lennék kíváncsi, ha kell, akkor keressétek meg valahol, kérdezzétek meg, és írjátok meg nekem e-mailbe. Miért csinálja ezt velem? Mert én értem, hogy ezek a Iron Channel... Jó, valaki írja meg neki e-mailbe azt, hogy miért csináltam meg ezeket a videókat, jó? Hát a ügyvéddel írtunk e-mailt, se jött válasz, semmi, nulla. A moderátorok írják, hogy volt erről szó, meg miért nem nekem ír vissza? Ráküldtem bazd meg egy vadidegen nőre, mármint számára vadidegen, én ismerem, hogy derítsem már ki, hogy ki a faszom ez, mert ez nem egy név, hogy Manin, és akkor itt van ez a TXT file, ez küld már neki e-mailbe, mert én nem tudom ezt ki. És akkor nem jött válasz, hanem hallom tőled, meg múltkor a TikTokon, meg live-oztak a kamionozás közben, hogy tényleg felfogod olyan, hogy mondom, honnan tudnak erről az emberek, hát nem válaszolt semmit. Nem, nem válaszolt. Ez nem egy sunyi gép a háttérbe, aki figyelemre vágyok. Én annól ráküldtem ugye a viccát erre a dologra, hogy nézd már meg, hogy mi van, mert már mindenki küld valami üzenetet, hogy mi van. De én nem szoktam ilyet nézni. Itt rohadjak meg, semmit nem láttam. Még a diás ügyről sem láttam a videót.
És vissza annyit írt, hogy végig azon nyavalygott, hogy hogy te nem ismered. Szóval mi van? Figyelmemre vágyik, hogy mi a faszom történik. De akkor mondja meg, hogy figyelj, lemennék, együtt videózzunk itt, Hope-ot megsimogatom, csináljunk egy közös zenét, kész. De mi ez a gecizés, hogy a rossz irányból közelítem meg? Menjünk vlogolni, Herbie, adom. Csak szóval barátokat akarok, igen. Nem tudom, akkor valahogy próbálj meg vele felvenni a kapcsolatot, aztán ezt így... De én nem akarom, de még a legjobb ismerőseimet is kerülgetem. De káros tartalmakat készítesz a közösségnek. Miért? És ezt próbálja kiszűrni. Ne tőlem kérdezz, hogy miért, mert nem én gyártam a tartalmat. De miért lenne káros az, hogy 30 millió dolgot már megtanítottam a nézőknek, meg mindenkitől jön a visszajelzés, több mint egy évtizede, hogy az életét mentettem meg, házasságok jönnek létre, gyerekek születnek. Meg mennek tönkre. Ja, mi? Erről azért a diát is kérdezzük meg szerintem. Ő bűncselekményeket készít minden nap, az szerintem meg jó. De mindenki azt tanulja el, hogy másokról beszéljünk. Ne pedig magunkról, hogy képzeljétek, ma lefestettem a kádat. És azt így kell. Az rossz. De ha valaki azt mondja, hogy ez a köcsök lefestette a kádat, fúj, hát a szakemberekkel, az meg jó. Szóval rosszat mondani másról az jó, és az csinál káros tartalmat, aki tanít és szórakoztat. Igen. Látszik a fején, hogy már elengedte. 14 évesen, elengedte, úgy féltem mindig a főzéstől, láttam nála. Öreg Paul Street már nem bírja. Miért káros az, hogy megtanítjuk az embereket origamizni, zenét szerkeszteni, photoshopolni, GTA-ban rövid filmet szerkeszteni. De miért csak a jó dolgokra emlékszik a Herbie? Érdekes. Hogy készül egy anyád rész, miközben titok lehetne, azt senki nem tudja. Vagy ez Steve. Mert titok lenne, jaj, úristen, titok lenne, hogy hogy készül. Megnyitod szóval animációs programot, és raksz be egy 2D-s animációt, 5 perc alatt meg lehet tanulni a TikTokról. Nem is YouTube-ról, érted? TikTokról. Ezek nem olyan dolgok. Bármit lehet mondani ennek az embernek, kajak, akkora burokban él, hogy egyszerűen lehetetlen. Akkora autipajzsa van neki, hogy mindegy. De arra nem gondolt, hogy ami általa negatív, az másnak pozitív, szóval, hogyha erről ő reflektál... Az... Kérdezzük meg a csajt, akit levideózott a Balatonon, vagy a boltban, hogy nekik pozitív volt ez élmény. Szóval ez egy rossz dolog eleve, hogy másról véleményt mondunk. Igen. A kritika az egy negatív dolog? Nem. Nem. Építőjelegű kritikára még soha nem hallott szerintem. Szóval mindenki foglalkozzon a saját életével, .hu. Azt mondta, hogy .hu. Így fejezte be a mondatot. Ez ilyen való világ 4 vibe-ot adott. Egy csatornát, és akkor mindenkiről mondok valamit. Igen, Dancsó Péter is egy köcsök fasz. Na, ez most konkrétan név szerint kimondta, hogy Dancsó Péter, aki nem egy politikai személy. Dancsó Péternek ez a magán életbeli neve. Szóval ergo, azzal, hogy most kimondta, hogy ez egy Dancsó egy fasz, ezzel most bűncselekményt követett el a Herbie itt élőadásban. Azok alapján, amiket ő mondott. Ez egy bűncselekmény volt. Jól hallottátok. Ezt én megmondtam a szemébe. Betartja a határokat. Ő miatta nem mennek tönkre életek. Reklámot kapnak. Hát azért nem tudom. Amikor a kisvasutas srácról csinált videót, én azért nem lennék a kisrácok a helyébe másnap, mikor iskolába kell menni. Nem tudom. Tehát én szerintem a Dancsónak is volt már elég sok problémája így a YouTube-on, és generált már problémákat maga köré. Sőt, meg van beszélve, sőt, fizetnek érte. Mondjál rólam egy-két csúnya szót, de nem olyat, hogy ezt kitalálja, hogy pedofil vagyok, meg buzi, meg ilyen hülyeségek. Mi a fasznak talál ki ilyeneket? Magából indul ki, vagy mi ez? Igen. Ha való világban vannak bent az emberek is róluk. Mondjon innen a való világ, ez is meg mennyire primitív hülyeség. Azért ez kemény, ha Herbie azt mondja, hogy a való világ primitív. De ez a tévében van. Ez nem a közszereplőség a YouTube. Hogy most például itt Erika is elkezdett YouTube-ozni? Csak akkor róla bármit lehet mondani? Gyerekei utána úgy mennek a zoviba, hogy anyádról ezt meg ezt hazudták? Hát sajnos ezt lehet. Nem lehet! De ezt nem értitek meg, de miért nem? Nem lehet! Menjetek be az első rendőrségbe, lehet ilyet? Dehogy lehet, hülyék vagytok? Nekem is ezt mondta legutóbb, mikor itt voltak ezek a faszok itt a kapuvakat. Igen, a simegi rendőröknek a szava az azért eléggé számottevő, nem? Mérvadó. Ez a sok fiatal hogy nem tudja, hogy a neten nem szabad ilyeneket csinálni? Nem tudják. Tetszik ez a belga Paul Street collab. Nem lehet, ez melyik youtuber terjesztő? Ilyet lehet. Nem lehet másokról beszélni. Vagy jót, vagy semmit, mint a halottak. Élni, hagyni. Ugyanaz, mint az élet. Ugyanaz a jogszabály az internetre. És a negatív kritika, vagy például, hogy énekes csinál valami... De hogy jön a YouTube? Énekes csinál valami fasságot, itt saját magára gondol, ugye? Mert nem az a hibás. Hozz!
A Michael Jackson egy, vagy közszereplő. Most majd zenéket rak ki YouTube-ra, tehát egy közszereplő csinál egy fasságot és utána szítját. Mert mondjuk megcsalda a barátnét, akkor és utána ezt mások is elkezdik szidni, ócsárolni, kurvanyázni neki. De te most a közszereplőkről beszélsz, a celebekről. De miért? Akkor nem, már megint fasságot mond. Az előbb azt mondta, hogy a közszereplő az egy politikai dolog. Most pedig már celebekről beszél, nem politikusokról. Össze-vissza beszél. De én nem vagyok se buzi, se pedofil, akkor miért mondja ezt? Soha nem mondom azt, hogy pedofil amúgy. Őt nézik, az mind ilyen gonosz emberek, és akkor jaj, összehozzuk a gonoszokat egy karikába. Úristen, igen, Marvel. Az én Marvel gonoszok. Én nézem. Az én szabjaim. Tehát ez gondolom lejött. Szóval mi felénk ez nem divat, hogy gonoszság. De hogy én nézem, de én nem tartom magamat egy gonosz embernek. Én nem titok, én 60 kilót vagytam, és rengeteg embernek segítettem, és a kövér embereket nem bántam azért, mert kövérek akkor. És sose mondok senkiről negatív véleményt se egyébként, akkor, de én mégis nézem. De látod, hogy ő negatívat mond másokra, akkor hogy nincs ez a utálat, hogy úristen ki ez. Mert nálunk ilyen nincs. Hogy XY személyeskedve, ő milyen, ez egy, még kirakom a videója, a képét mutogatom. Hát ilyet nem szabad. Miért is most a személyeskedése megsértődik olyan a hörvén, mikor ő b***t le engem? Ez most kb. Ugyanilyen, mint egy telájba adon a mi arcunkat. Semmi rosszat nem állítok arról, hogy ti milyenek vagy, nem is ismerlek titeket. Nem találtam ki hazugságot, meg fenn sem marad. De fenn sem merném hagyni, hogy más szerepel egy videómban, az másnap lekerül. Hát azt tudom, hogy az élőket nem hagyott fent. Nem véletlen, szerintem, amúgy. De elmondtuk. Szóval, te nézed, miközben tudod, hogy olyanokat bánt, akik nem tehetnek semmiről. Mi van? Nálam ilyen nem lenne. Ez hülye. Jó, te erre nem készítesz. Tényleg ártatlannak, teljesen ártatlannak állítja be magát. Tartalmat. De viszont ez most egy tartalom, amit ő készít, mert ez egy elfogadott tartalom, rendműfajként van. Mint hogyha rákeresel, akkor erről találsz is ilyen megfogalmazottabb dolgokat, hogy ez pontosan mi ez a rendműfaj, és hogy hogyan működik, meg hogy kik csinálják, miért csinálják. Valaki ebből szerzi a nézettséget, nem abból, hogy mondjuk olyan videókat csinál, mint ahogy tényleg, hogy lefesteni a kádat, vagy hogy fát vált, hogy a kandallót, hogy kell begyűjteni, valaki erről csinál videót. Szerintem kultúráltat tudtunk beszélgetni igazából. Nem akartam semmilyen rossz szándékot, én csak ezt így megkérdeztem, hogy kíváncsi voltam rá. Én a YouTube-ot nagyon jól ismerem. Ilyen yes, fenn van. Tiltja. Konkrétan fenn van. Rengeteg, de ahogy ő csinálja, azt tiltja. De valaki durva. Hozzám jönnek, hogy az igaz, amit mondott? Ilyen nincs, hogy elhitetnek emberekkel dolgokat más emberekről, ami nem igaz. Ott van. Ez eléggé igaznak tűnik. Ez igaznak tűnik. Meg buzi vagy, meg pedofil, 8 éves molesztál. Ilyen nincs. Az nem műfaj, az bűncselekmény. Nem mondtam ilyet. Hogy másokról kitalálok hazugságokat. Ez a kritikának egy durvább formája, amiben saját véleményt és nézőpontot visznek bele igazából. Ez szerintem így jobb, hogy így fogalmazom. Hát de ez hülyeség. De az, hogy durvább formája, ilyen nincs. Semmilyen formája ne legyen az, hogy az ember másokat kritizál, úgy mutatja az arcát, stb. Én azt mondom, hogy akinek ki van festve a körme, az olyan buzis, akkor ez egy dolog. De hogy én ide belinkeljem a képét, hogy róla beszélek, az bűncselekmény. Kicsit hasonlítok egy énekesre. Egy magyar énekesre. Mindegy. TikTokon gyártok tartalmat, magyar zenékre látogatok. Hát ez nem kicsit. Mivel magyar TikTok közösség, egyébként angol számokat szoktam hallgatni, de hogyha már TikTokozok, akkor magyar zenékre csinálok videót. És magyar zenékből egyetlen egy ember szoktam hallgatni, az, akire hasonlítok, de ez nem függ az össze, hogy én hasonlítok rá, és azért gyártok rá tartalmat, mert azelőtt is ismertem őt, lefogytam, és akkor kezdték el ezt, hogy én hasonlítok rá. És azért, mert borostám van, meg gondol a hajam. Ez Petire? Kicsoda? Petire? Mi Peti? Akkor nem. Úristen! Jó, ja, nem. De igen, Maris Petit is szokták mondani. Mindegy, úgy hívják, hogy Azaria. Régen Wall Street így ismerte, volt mindegy. De ez még mindig csak annyi, hogy kire hasonlítasz, meg hány kiló volt. Várjál, és de nem azt mondták, hogy pedofil vagy, meg meg ilyen hülyeségek. De akkor is negatív véleményt adottak róla, mert ő azt állította be, hogy én ezt direkt csinálom, én arra teszem fel az életemet, hogy én úgy nézek ki, mint ő, hogy én rá akarok mindenféleképpen hasonlítani. Amikor én csak lefogytam, életmódot váltottam, elkezdtem ilyen zenétre tátítani, egyébként azzal lettem ismert, hogy személyedzőmmel rengeteget fogytam, erről készítettem tartalmakat, mert próbáltam motiválni az embereket, aztán felkapták ezt az azariás témát, elkezdtem mémelni, aztán az a mémelés átment egy olyan formába, hogy ezt az emberek nem értették meg, hogy én ezt igazából mémelném, aztán átment egy olyanba, hogy nyilván arra gyártottam tartalmat, mert láttam, hogy a nem is érti a hörvény, mit mond sajnos. Hát de ez egy piti dolog ahhoz, amit ő csinál. Igen. El kell engedni. Ez igaz. Hozzád úgy jönnek, hogy jaj, ő rá akarsz hasonlítani. Hozzám meg úgy, hogy te vagy az, aki a 8 éveseket? Honnan veszed ezt? Hamar nem mondta! Nem mondtam ilyet! Miért? De ha tudod, hogy nem igaz, akkor igazából szar lett. Mi az, hogy szar lett? De elhiszik a hülyék, hát tudod mennyi a hülye. Akkor sose tudom meg a válasz, hogy miért csinálja. Nem, meg kell nézni a videót. Valahogy.
De hát, hisz az a célja. Miért beszélnék egy vadidegenne? Ő valaki kitalálja... Hogy egész nap azt csinálja az ebbe a streambe, csak azt csinálja, geci. De az előbb azt mondtad, hogyha azt mondaná, hogy beszéltek, akkor rájövöd magad, az megsimogatja a kutyát, elmentek egy túrázni, meg ilyen. Azt legalább megtudod, hogy mi a problémája veled, mert... Na, de ezt igen, de nem interneten, hogy kitalál minden fasságot, hogy végre szóba kerüljön nálam. Nekem úgy jön le, hogy mindenkibe beleköt, hogy megemlítsék, és ez a hátom felmászás van, hogy pénz. De hát a közösség a lényeg, a nézőt kell szeretni, nem a pénzt. Hát még mindig tolják. De hát akkor miért nem próbálsz meg vele egy négy szem közti beszélni? De miért? Azt sem tudom ki az, videózgatok, stb. És akkor mert kíváncsi vagy arra, hogy miért csinálja. De basz meg írja le e-mailbe. Most mit reklámozzam? Hát azért csinálja, tudom. Ide akart kikötni, hogy ide lejöhessen? Vagy mi a faszom ez? Hát miért nem hagy élni? El vagyunk mi itt a kis közönségemmel, az kész. Miért kezdte ezt a f***ságot? Én nem tudom magamról elképzelni, hogy van egy közösségem, és na, figyeljetek, holnap Dancsó Péter kifikázós videó. Hát úgy eltakarodna az összes nézőm, mint a szar. Na, Peti már nem a régi, már nem azt látjuk, hogy mit csinál itthon. Ott meg ott tapsolnak, jó, megint másról beszél. De milyen közösségépítés? A hülyék birodalma? Én nem a hülyéket vonzom, hogy ide jöjjön valaki. Hát akkor igazából én is hülye vagyok, mert én ezeket a tartalmakat egyébként szoktam nézni rendszeresen. Hát most aki nézi, ez tök mindegy, de aki csinálja. 34 dolgot hazudott rólad, viszont kettő igaz volt, de az meg semmiség. Én ezt nem hagynám. Pont, pont, pont. És én ennyit tudok róla. De hogy hol lakik, meg hogy milyen életet él, vagy milyen videókat, azt nem. Olyannak állít be, akiket én is utálok. Iron a börtönben. És nem tudom, hogy miért forgatta át ezt az egészet. Szerinte káros tartalmat gyártasz, ahogy mondtam. Hú, az nagyon. Mikor ennél káratlanabb nincs sehol. Mert mindenhol csak a jó napot, legyenek ilyen tusfürdő, csetöbbi. Itt meg életmentések vannak, aki jobban követte több mint 10 éve. Szóval én segítem a nézőimet, ő meg lehúz másokat, és a nézői meg elhiszik. Megélhetésre szórakozni. De az ember egyszer felnő. Kialakul az empátia benne. És akkor élete végéig arra gondolni, hogy tud? Pont, hogy az empátia miatt jött létre a videó, amiben véleményt fogalmazok meg arról, amit csinálsz, mert nem empatikus. Én elképzelem, hogy egy ember megélhetését tönkretettem élete végéig, 20 éves. Én tettem tönkre Hörbit, srácok, halljátok? Én leszek a hibás. Aztán egyszer csak 40 leszek, és így erre gondolok, és így... De mi már azt nem tudjuk elképzelni, hogy hú, majd amikor felnövünk, akkor ez hogy fog lezajlódni bennünk. Mert egyszer ott lesz a felelősség, például a gyerekei látni fogják, hogy miket csinált. Hát igen, hát neked ez a felelősség, ez nem lesz ott a hátadon, mert a k***a élet, hogy nem lesznek gyerekeid. Nagyon búzis ez az egész. De én tényleg nem láttam életemben egy videót se rólam, akkor mindig így elmosolj, de nem hiszik el. De mit nem lehet ez elhagyni? Hogy én úgy élek. A Mr. Pirosnak a videóját közösen néztétek meg a kömény maggal. És közösen szétszemélyeskedtétek és fikáztátok a Mr. Pirost. Konkrétan egy teammel nézte meg. Mert egyedül nem merte. Mert ott tényleg érvek voltak felsorakoztatva. És az érvek, azok egyszerűen nem jutnak be Herbie agyába. Az érvekre csak személyeskedéssel tud válaszolni, vagy autipajzs. Káros tartalmat csinálsz. Mondják a legkártalanabb csatornára, bazd meg, ever Magyarország YouTube. Igen, hát azért nem tudom én, a kerekmes az lehet, hogy még versenybe szállna a Herbie mellett. Lehetne azért versenyeztetni a kettőt, hogy melyik a károsabb. Semmi reklám, semmi hazugság, semmi álszentség, semmi Semmi reklám? Milyen semmi reklám, ember? Hogy mondhatsz ilyet, hogy semmi reklám? A reklám az egyik legjobb bevételi forrás a YouTube-ban, és ezt ő is tudja. Ebből él. Elméletileg. Még azt is... Attól lesz ő real, hogy kajak nincsen szponzora. Úristen, ember! Hogyha neked nincs szponzorod, attól real maradsz. Mert nem válaszol egy szponzort. Hát ez... Nem tudom. Szerintem lehet, hogy nem ott kezdődik a probléma, hogy nem vállalod el, hanem azért, mert nem is keresnek. Mivel az, hogy 2000-en megnézik egy videódat, az édes kevés a legtöbb cégnek. És elárultam, bazd meg, hogy hogy kell YouTube csatornát csinálni, hogy kell pénzt keresni, hogy kell hajtogatni, hogy kell
minden. Megtanított origamizni és YouTube fiókra regisztrálni, mert ezt az ő nézői alapban nem tudják. Ő feltételezi azt, hogy az ő nézői vannak olyan buták alapban, hogy nem tudnak megnyomni a regisztráció gombat és kitölteni Google formot. Hogy készül az anyád rész? Le is kopiszták. Hogy készül a Steve is én? Lekopiszták. Mindent lekopiztak, mert elmondtam, hogy hogy kell, és hajrá, mindenki csinálja. Mi ebben a káros, hogy mindenkinek segítek? De miért 2014-es dolgokról beszélgetünk? Térjünk át a 2014-es dolgokra. Mi történt Diával? A hónapban 250 ezrem nézőkre ment el. Van olyan nézője ennek a gyökérnek, aki azt tudja elmondani, hogy igen, nekem múlt hónapban küldött 100 ezer forintot, mert megírtam a cseten, hogy most kurva szarva vagyunk a családdal. Egy streamernek az a feladata, hogy 100 ezer forintot küldjön annak, aki beírja a csetre, hogy hát én nekem most meghalt a kutyám, meg a faszom tudja, hogy mi van. Basszam meg, nem küldtem nektek elég pénzt. Én azt hittem, hogy ez úgy működik, hogy ti küldjetek pénzt nekem, mert szórakoztató vagyok, vagy a faszom tudja. De így, de igen, vissza kéne adnom. Ezt csináljuk meg, csináljuk, építsük fel a kommunizmust újra. Szerintem az lenne a legjobb, hogyha most mindenki küldjön egy kis pénzt, és az az ember, aki a legszomorúbb történetet le tudja írni az életéből, az megkapja. Ma a gyerekem rákos lett, és most nem adjuk fel a reményt, megyünk kezelésekre, és kurva drága, mert Orbánnak egy kurva az anyja. Igen. Van ilyen? Ez nem rágalmazás. Ilyen nézője? Igen, itt van a pap, itt van. Küldte. Ő pénze, de elküldte nekem. Igen, mert hogyha én most valakinek küldök 100 ezer forintot, akkor igazából bármit csináltok, mert jó ember vagyok. Tehát kell egy jó emberkártya, és ezt bármikor, bármilyen vitába fel tudom mutatni. Így működik az ő agya. Jó emberkártyákkal. Ott mi lehet, izé? Én is ilyen fasz vagyok, mint te. Hú, de jó, ezt nem tudtam. Hát aki káros, az próbálja elhitetni másokról, hogy káros. Zseniális. Ez hol káros, bazdmeg? Annyira jó, lehetne minden nap ez a content, csak ülök és történnek a dolgok, és nem kell csinálnom semmit. Tényleg küld pénzt az ismerőseinek, de ez egy eléggé dekoratív jó nő. Na vajon miért küldi a pénzt? Befektetés? Miért barátságba? Sodinál van még ez. Ja igen! Pénzügyileg magához láncolja az embereket, és akkor tud rá hivatkozni, hogy ő segített. Amúgy igen, ez egy kibaszott durva manipulációs technika, ez egy valós dolog, ez real. És Herbie amúgy valószínűleg tényleg ezt csinálja emberekkel. Nem tudom, hogy kit lehetne megkérdezni erről. Még. Pénzbeli manipulálás elég jól hat jó pár emberre. Mi a faszért ment el 200 ezeren a mai hónapban is? Hogy le kell mondanom a könyvelőt, azt kitanulnom magamtól. 3-4 hétig bazd meg csinálnom, tanulnom a könyvelést. Igen, nyilván. Biztosan ezt csinálja otthon, el tudom képzelni. Be ki tudnám fizetni a könyvelőt. De én segítek azokon, akit megismertem, és tudom, hogy szarba van, gyerekük van. Hoppá! Remélem nagyot mentem, az agyam kisült, de szerintem megérte, ha engem is feljelent tala a bíróságon. Tala a bíróságon, tesó. Kösz szépen, nagyon jó content volt, jó volt, hogy oda kapcsolattam. Ez meg a YouTube fizetését arra költ, hogy csinálok még egy videót másról, aki segít másoknak. Minél kevesebb pénze legyen ahhoz, hogy segítsen másoknak. Mi van? Hát hagyjuk már. Bíróságon, Tali, jó? Én csak azért nézem, mert ez a mai világban egy content, hogy másokat bűncselekménnyel megrágalmaznak. Ez egy vallás lassan. Mondom, ez bűncs, ez nem szabad. De, olvass utána! Én! Igen. Hogy ne olvasnék utána? Mi kapjuk? Nem kell utána olvasni. Most kellek, ezért kapcsoltam ki amúgy a Spongy Bobot. Nem unalmas ez neki amúgy. Kinek? Herbie-nek? Herbie-nek ez élete fénypontja, hogy róla beszélnek. Állandóan másról beszélsz! Rád vagyunk kíváncsiak! Hogy a faszba ágyazol be? Hogy mosod ki a kibaszott lepedőidet, stb. Magadról mutassál már dolgot. Az érdekes lenne, hogy én hogyan ágyazok be, meg hogyan mossuk ki a lepedőket. A Herbie szerint ez a content. Ettől lesz valaki jó vlogger. Srácok, mindjárt kimegyek, viszem magammal a kamerát, azt megmutatom, hogy mekkorás szarok, geci. Hát körülbelül már itt tartunk. Részegen most azért kijönnek belőle dolgok. Hogy nem lázadnak ott fel? Srácok, lázadjatok már fel, soha nem rólam van szó, nem mindig másokról. Na, én vagyok a harmadik legnézettebb ember a magyar Twitch-en. Szóval nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Köszönöm szépen nektek ezt, hogy itt voltatok. Jó egy, császtok! Szia, Manin! Szerint
szerintem a manin gyerek egy köcső. Egész nap velem foglalkozik a YouTube-on. Velem nem basz ki, én az anyját kúrom. Ilyen még lesz egy pár, ez jó. Hát ez a faszom manin, basz, meg se született, mikor én kezdtem. Mit avatkozik bele?